Na jó van, itt vagyok. Miért nem látszik a játék? Haló, az előbb még látszott. Miért csinálod ezt velem, drága Streamlabs? Sziasztok, mi újság, hogy vagytok? Mielőtt elindítottam azt, hogy látszott a játék. Köszi a follow-ot, Nedilian. Mi újság, hogy vagy? Igen, most azért nézek ennyire oldalra, mert másik monitoron van a Streamlabs. Viszont akkor áttesszük így. Hova? Az baj. Megoldjuk, eskü. No para. Miért ilyen pici? Ezzel a capture móddal lehet, hogy ez így nem lesz jó nekünk. Nézzük meg újra, miért nem veszi fel a game capture. Ott van. Jó. Csak bebagolt a játék. Azon. Hogy hívják ezt? Go to horny jail. Na jó, akkor most már beköszönök normálisan is. Sziasztok! Szia Józsó, Dörmi, Kaktusz, Danubis, Szolnok, Vendel, Netirian, Gina, Szolnok. Szolnoknak már köszöntem, szerintem az már a második. Nem baj. Picit állítgattam az avatáromon, és lehet, hogy picit erősek a beállítások. Nem tudom, majd szóljatok, hogyha furának tűnik, hogy ilyen erősek a movementek. Viszont ugye mivel gyenge a kamerám, ezért nem nagyon veszi föl alapjáraton a mozdulatokat. Ezért lejjebb kellett vegyem az inger küszöböket hozzá. Júj, drága játék, nem is olyan drága. Igazából csak 30-valahány ezer forinton ment rá. Minden okés. Na, ennek örülök. Nagyon rossz a mobilnetem, ha hazaértem, visszajövök. Oksi. Na jó, viszont akkor kezdjünk neki. Szerintem a single save fájlosat kéne kezdenünk. Nem, amúgy. Az a baj, hogy még a balanchoz is nagyon béna vagyok, és eddig minden gameplayem Explorerbe volt. És nem kapcsoltam ki még mindig a lofit. Na, néztok. Jó. Így, hogyha fölteszek VOD-ot, akkor azt se tiltja le. Majd lenémítjük az elejét, vagy levágjuk, vagy nem tudom. Tehát, igen. Miért nem veszi fel az avatar az miért folyton csak kinyitja a száját, az előbb még működött. Nem mindegy. Szerintem kezdjünk el egy balanszt, hogy azért szenvedjek is, de ne is legyen olyan nagyon nehéz. Mert ugye mindig Explorerbe játszottam, és hát ahhoz képest azért mégiscsak kéne egy kis nehézség. Én kicsit unalmas dolgot csinálok, szóval háttérzaj. Köszi. Milyen unalmas dolgot csinálsz? Jó, viszont startoljuk el a gémet. Let's go! Igazából próbálok nem hangosan beszélni, mert végre mai nap még nem telefonálgatott a srác mellettem. Szóval egy picit kezdünk megbarátkozni egymással. Igazából még csak fél 5 van, szóval nyugodtan lehetek hangos szerintem. Tavaly pénzügyeidet nézed át, lol. Nagyon felnőttes. Én Excel táblában vezetek kiadásaimról egy táblázatot. Úristen, 3 lábúja van. Ott van Lézal. Várj, még nem tudjuk ki ő. Akkor nincs ott. Mert picit adok majd egy kis hangot a játékra, mert ez így nagyon halk. Csak 4 ujja van. Olyan, mint egy AI generált valami.
Szia, Gamma! Mi az, hogy anya? Fúj. Ez nagyon gusztustalan. Ezt hívják úgy, hogy számpogár. Jó, hozzátok teszek a hangra, mert nálam szerintem elég a hangerő. Szóval streamben meg valószínűleg halkasz. Megkaptuk mi is. Bagosak lettünk. Szerintem nem tudom, hogy Dark Urge-öt kezdjünk, vagy sima Origin-t, mert a karakterünket szeretném megcsinálni, a kis VTuber avatáromat. És ki kéne választani hozzá magunknak. Az biztos, hogy Tiefling leszek, de hogy Dark Urge-ök legyünk. Kinek így van a sztoria, hogy nem emlékszel semmire. Magyarul kéne játszani, mert nem tudok angolul. Nem emlékszel semmire, csak a vérrel borított ösvényre. És hogy elképzelhetetlen cruelty, kegyetlenség suttog belőled, és meg tudsz menekülni előle, vagy beadod neki a derekad. Ő is customizable, szóval nem muszáj sárkány legyen. Tehát Dark Urge-ként egy ilyen hogy mondjam, gonosz hangok által vezérelt emberkel lennénk. Originként meg csak simán a Traveler, akik vagyunk. Mert mindegyik faszi, amit bedob. Evil Pov. Gonosz Yuzu. Mehet. Legyünk gonoszak. Kikreselt a játék. Thank you, Larian. Really appreciate it. Nem is volt rosszul a játék. Nem hiszem el. Kit fogok romancolni? Nem tudjuk meg. Attól függ, hogy gonoszak leszünk-e, vagy nem. Vagy a kettő között valahol. Meg hogy a játék enged játszani. És akkor most szenvedek vele még egy kört, hogy beállítsam, hogy látszódjon. De mire fölcrashelt ki? Én ezt nem hiszem el. Érted? Játszottam vele, vagy 50 órát letorrentezve. Az égvilágon soha semmi baja nem volt, erre megveszem az eredetibe, és 15 perc után kikressel. How is that possible? Guys, that's what you get when you play games and you pay for it. Torrent? I would never. Actually, I would. Mert az a neve a lovamnak Elden Ringben. Nem csinálunk olyan... Jó, de... Valahogy meg kell nézni, hogy jó a játék, és megérje megvenni. Ez az első olyan játék, amiről úgy döntöttem, hogy ténylegesen megveszem, mert megértemlik a készítőt. Na, gonoszak legyünk, vagy ne legyünk gonoszak. Legyenek hangok a fejeinkben, a fejünkben, vagy ne legyenek hangok a fejünkben. Hogyne? Ugye updatában, a lokálban menti, szóval az simán alapból ott marad, hogyha letörlöd a játékot. Legyenek hangok a fejünkben?
Ja, akkor legyenek hangok. Azt akartam megnézni, hogy egyébként nem tieflingnek is lehetnek szarvai? Lehetnek, benne maradt. Jó. Sokat segít a mod ezen a dolgon egyébként. Akkor viszont szerintem dráok leszünk. Vagy tiefling vagy drá legyek. Tiefling az ilyen kis démonos. Drá az meg ugye csak sima sötét elf. Igen, magamat akarom, csak nem tudom hogyan. Off-topic csinálom az Excel-t, aki betűrendbe teszi a hónapokat, és nem időbe, az elmehet a tudja. Jó, akkor legyünk tieflingek. A 9 pokolból származó devilek. Köszi Gamma a rögzítést. Arcane ability miatt naturális survivorök. Nagyon jó az angol fordításom, remélem mindenki értékeli. És milyenek legyünk? Vannak a kis Asmodeus tieflingek, akik ilyen tüzesek. Van a Mephistopheles. Nem tudom kimondani a neveket benne. Ők Arcdevilek és Arcane Magic-kel vannak meggiftálva. Ennek az Ariel tieflingek, akik meg így erősek. Az attól függ, hogy milyen klasszt akarunk igazából. Szerintetek melyik klassz illene hozzám a legjobban? Közben gyorsan nézek egy PC monitort. Wow. Wow. Szegény videókártyám. Nem baj. Csak 60 fokos. Az nem olyan rossz. Kis varázslósosok legyünk, vagy harcosok, vagy ilyen kis trükkös csoda emberek. Szerintetek mi illik jobban hozzám? Klerik. Hogyha kleriket szeretnénk, akkor végig kéne olvasni az összes istenséget, akit szolgálhatunk. És nem szeretném végigolvasni az összes kis istenséget és eldönteni, hogy melyikhez szeretnék tartozni. De igazából, hogyha segítetek, akkor nagyon szívesen játszok kleriket. Van Saloon, aki ilyen hold, csillagok, navigáció, és a Mennyországhoz köthető. Van Sáraki neki a testvére, és ő a sötétség, az éjszaka, a titkok és a lossz. Úgyhogy ők folyton harcolnak egymással. Tempus, a csaták istene, vagy ura. Az nem leszünk. Van Tyr, aki a igazság, meg justice, meg izétököm. Van szerelem isten, akkor legyen az. Van Helm. Gőzöm sincsen, ezt nem tudom értelmezni. Van Ilmater. A síró istenség. Nem veszük át a vállunkra mások fájdalmait, sajnálom. Van Mistra, aki ilyen mágusos. Mágikus energiáknak, meg izéhozénak. Eddig igazából nem tudom, nekem Sár és Mistra az, aki szimpi eddig. Óma, a
az inspiráció és a feltalálásnak, meg a tudás megosztásának a hozéja. Bárdjai és klerikjei vannak. Kelemvor. Vezeti a halottakat az afterlife-ba. Elpusztítja azokat az undeadeket, akik megszöktek a döntése alól. Moradin. Tehát ő ilyen kovács istenség. Orellon. Én ki nem mondom ezeket a neveket, amúgy bocsássatok meg. Az elfek létrehozója. És megállja azokat, akik művészeteket, varázslatokat és természetet tanulmányozzák. Glitter Gold. Jó, ilyen gnóm, az se leszünk. Jondol a Halfling Pantheonnak az anyja. A Kind Open-Minded. És arra ösztönzi a követőit, hogy védjék a földet. Ez is tetszik. Van lol, töhö. A Drow Pantheonoknak a hozéja. Pókok, Underdark, Wit Creatures. És ő korruptkodni akar az összes Drow fölött. És szívtelen ultisztokká változtatni őket. Ez nem tetszik, ez nem én vagyok. Egy ilyen harcistensége. Diamant. The Dragon God of Greed. Nyomjad a lila hajat. Nyomni fogom, csak először találjuk ki, hogy ki legyen az istenségünk. Ez is tetszik. Hát ők így egymás ellen vannak. Te amúgy így tudjátok olvasni, hogy ilyen pici a kép? Már lusta vagyok lefordítgatni őket amúgy. Force of Nature. Destructive Force of Nature. Ki kéne rakni nagyba. Jó, de akkor meg eltakarom. Bright-faced Goddess of Fortune. Gamble. Gambling, let's go. Goddess of Forest. And the creatures that live within. Még egy Dragon God of Justice. Akkor ők testvérek Tiamattal. Szerintem legyünk Mistrának a izéi, és legyünk ilyen varázslósosok. És akkor a Mephistopheles Tiefling is jó. Neki mage handje van. És akkor ugye klerikek leszünk. Soha semmi játékban nem játszottam még kleriket, szóval ez érdekes lesz.
Akarod nyomni egy escape és akkor options, audio. Adok még rá hangot meg a zenére is, mert ez így nagyon halk. Szia Lajos! Megijedtem. Resistance. Plusz pont a saving throw-ra. Guidance. Plusz pont az ability checkre. Mik vannak még itt? Ez lehet, hogy jobb, mint valamelyik. Light az nem kell. Az se. Audio beállítások. Bro. Jó, Hanna. Teszek még a zenére, mert nagyon tetszik. Aztán szóljatok, ha nálatok hangos, és akkor lejjebb veszem a eszébe. Jön, maradjunk ezekkel. És milyen klerikek legyünk? Healing, klerik. Legyen ilyen. Light. Trickery. Unorthodox divine tools. Acknowledge. Valami varázslásosos kell. Mert ugye misztrások vagyunk. Nature. Var. Nem, amúgy. Legyünk valami. A Tempest, ez tetszik. Trickery az annyira nem. Nature az ugye nem illik hozzám. Menni kellene Cold War, de nincs kedved. Hogy nincs kedved? Hogy lehetnénk Knowledge. Mert Knowledge-nek több az árkanája. Most no kedv. Istenem, most meg hangos a zene. Én ezt nem hiszem el. Na jó. Background Haunted van. Hát itt nincs más opciónk igazából. Wisdomunk magas. Intelligence alacsony. Az Arcanán. Religion, Insight, Medicine, Intimidation, History. Ja, de ezen szerintem ne változgassunk, mert örülök, hogy ezt így össze sikerült rakni. És akkor igazából You Can See Healing, az jó. Create or Destroy Water, az nem kell. Igen. Olyan furcsa, hogy a DC szerveren régi No Edge VTuber van ott, meg Bomi Merkel karaktered van. Nem igaz. Nincs is nagy neki. Ez jó cucc. Az a baj, hogy ez milli. Te mit tudsz? Nem, ez nem kell nekünk, akkor legyen ez. Akkor damage helyett tegyünk be egy blast mondjuk. És akkor erősít. Gyengíti az enemit és erősít minket. Jó, akkor neki is esetünk a
karakterkreálásnak. Where to next? Hát szerintem ilyen hangom van pontosan. What was that? Let's hope the local. Hells. Something just woke up down here. Be wary. It's opened. I wonder what's back there. More of those. There's magic keeping this chest sealed. I can Melyikre feel its hasonlít a aura. hangom szerintetek? Where to? What was that? Let's hope the locals are friendly. Hells. Something just woke up down here. Ez nagyon mély. It's opened. More of those wretched things. Ez még mélyebb. Where to next? Let's hope the locals are friendly. Nagyon ez a 4-es jó lesz ez nekünk. Legyek ilyen buffed. Ilyen nagyon izmos. Nem amúgy. Jó, de a számokat kell nézni. Hells. Something just woke up down here. Be wary. This place is trapped. It's opened. More of those wretched things. Jó lesz ez. Leszedem az arcáról a festéket, hogy lássuk, hogy hasonlítson az avatáromra. Szerintem pont így nézek ki. Az baj, nagyon csúnya arcok vannak, és csak az ilyen letöltöttek azok, amik szépek. Itt a hetedik az, ami szép. Ez is szép. Ez nem tetszik. Mondjuk kimondta, hogy szép arcot kell keresni, ami hasonlít. Ez nekem nagyon ilyen kis babás. Melyik volt az? Itt nem lehet állítani dolgokat? Nem. Jó, igen, amúgy ez így nagyon rossz, hogy picibe van és nem látjátok rendesen. Hol van az az arc, ami annyira tetszett? Hasonlítson a Steam profilomra. Jó. Ez ilyen nagyon kis széles fej, várjátok. Szerintem ilyen legyen, vagy ilyen. Te tetted kicsibe? Akkor te bajod? Mi nagyon fehérbőrűek vagyunk. All skin colors. Ez a lilás, ez jó. Ez nagyon rózsaszín. Ez még egész okés. Van ebben a játékban egy vicces beállított a testnél. Én nem szeretnénk genitáliát állítgatni a karakterünknek. Itt így nem szeretnénk ezt állítgatni, tehát hogy maradjon meg az eredeti. Maradjon titok, hogy mi van. Tegyünk neki egy kis szeplőket, mert szeretem, ha szeplője van a karaktereknek. Olyan kis aranyos lesz. Legyen valami arcfestésünk. De nincsen a karakteremnek, szóval igazából nincs rá szükség. Piercing az jöhet, mert a füle az tele volt az előzőnek, az előző avatáromnak.
Olyan kéne, ami a fülén van, csak. És nem ilyen óriási nagyok. Ez mondjuk jó. Melyikre gondolsz? Ezekre? Van csóker, nincsen. Jöjj, lehet szeptomja. Ez szerintem kis aranyos. Vagy ez. A szemem az egyértelműen piros. Sima piros. Minden szemszínt nézzünk meg. Olyan kéne, ami tényleg nagyon piros. És nem fekete kívül, hanem csak kis pirosos. Ruby 1. Vagy a Red 3. Csak piros. Hogy csinálom meg a God GFOC-mat így no joke-ára? Sajnálom. Először válaszunk neki szerintem hajat. Az a baj, hogy én összeírtam magamnak a hajakat, amik illenének hozzá inkább. Mert nagyon sok kosztümhajam van, és így nem látszanak. Amiket én néztem, az a Tough Hair Packből a 23-as. Be is állítom, hogy lila legyen. Nem ilyen lila. Ilyen lila. Miért van 4 ugyanolyan, mi a különbség? Mondold, ha igen, mert nincs rendes többi. Vagy a 43-as. De szerintem a 23-as ennél jobb. Vagy ebből a 14-es verzió 2. Vagy itt ebben van ilyen, hogy portrait modell. Ezt nem tudom, hogy melyik volt. Vagy ez. Nem, azt nem modoltuk meg. Vagy a hajkreáció. Ez nagyon sok idő, mire megtaláljuk, hogy melyik hogyan lenne jó. Mindenképp fufrusat akarok. Lehet, hogy a 23-asnál maradunk. Ugye az avatárom is frufrus. Ez az, ami a legjobban illene hozzá. Hallod, nagyon-nagyon durva sok mod van. Lehet a bubiszt is. Meg a kis fenekét is. De akár meg be is lehet állítani, hogy gigacsed arca legyen mindenkinek. Vagy óriási nagy terhes hasa a férfi karaktereknek. Nagyon vicces. Mik voltak az opciók? Ki nem keresem őket újra. De amúgy szerintem ez a legjobb az összes közül. Most a highlightot azt ezen hol látom? Úgy sehol? Ez csak úgy van dísznek. Valahogy így. Nem a rózsaszín, az nem jó bele. Mondjuk, de ez hasonlít is a avatáromra.
Így mondjuk ezzel a rózsaszínnel. Így. Csináljunk meg is minket. Terhes gigacsed, igen. És meg lehet csinálni lazán. Nagyon durva, nagyon vicces modok vannak. Én amúgy minden karakteremhez ezt a sminket használtam eddig. Vagy... Nem szeretnénk sírni. Nem tudom, milyen smink kellene az altárunkhoz. Jaj, ennek szívecske van a szeme alatt. Valószínűleg piros smink kéne nekünk. Vagy ilyen sötétvörös. Ögy. Ez már, hogy így a rúzsnak nincsenek normális színek. Vannak, csak sokat kell vele játszadozni, mire megtalálod. De ez a rúzsa meg nem jó sminkünk, hát sírva fog fakadni. Legyen ilyen kis sima cuki tusvonala. Az is egy opció. Ilyen kis szívecskés. Megveszem a játékot és fanboy csinálok belőle. Ne tedd. Legyen bajszunk. Legyen ilyen szakállunk. Nincs... De... Hogy ne lenne ilyen betyárbajusz? Hát, Istenem, ez én vagyok. Na jó, nem. nem. Bajuzu, azaz. Lehet ilyen kis virág a hajunkban, de nem, én rendes szarvat szeretnék. Nem tudom, melyik hasonlít leginkább az enyémre. És ennek a színe az ilyen feketés szarvamnak. A vége pedig ilyen pirosas. Csak nem tudom, hogy milyen piros. Az, ami látszana is. Ezek a pirosak egyáltalán nem látszódnak. Valami kis ilyesmi vagyok. Csak nekem előrefele van. Vannak ilyen kis pici szarvak is, mint az előző avatáromnak.
Vannak ilyen nagy kos szarvak. Jaj, ilyen van nekem. Jó. Ez ilyen uvuszar. Ez rossz volt, rendesen végigment a 2 fülemen. Micsoda? Oh shit, belevépeltem a mikrofonba, sorry. Won't do it again. Oopsie, I did do it again. De ha ennek sötét pirosra csinálom a végét, ez miért nem látszik rendesen? Van még bármi más, amit változtatnánk az arcán. De nem tudom eldönteni, milyen színű rózsa legyen. Ne legyen inkább semmilyen, ezt így sem. Valamint a sminken variáljunk. De egyik se áll jól neki, hát nem hiszem el. Legyen ilyen kis sima tusonal, ezt kész. Egy ilyen kis pötty. Don't do it again. Jó, bocsánat, abba hagytam. Valahogy így jók vagyunk szerintem. Hogy a bőrszínét változtasson meg. Jaj, úristen, de világos. Úristen, nem. Ezt mondjuk egy picit életteltelibb. Vampire tone. Igen, mert eddig smoke volt, hogy legyen vampire tone. Így fokkal jobb. Jó, akkor Dark Urge tieflingek vagyunk, akik klerikek. Mik vagyunk még Dark Urge Mista klerik, aki tiefling. Igen. Knowledge Mister a klerik. A Guardiant azt megcsináljuk, vagy csak toljuk randomba, azt kész. Haj, de aranyos! Behalok rajta. Egyen meg. Hát ez még aranyosabb. Na jó, legyen ő a Guardianunk. Kész, ennyi. Kezdjük meg a játékot így röpke 50 perc után. Ugye így nem hallatszott bele. Nem tudom, miért lett ilyen érzékeny a mikrofonom amúgy. Pedig lejjebb vettem rajta. Mármint, hogy feljebb vettem rajta a noise küszöböt. Micsoda csápos hajó. Mi történt volna, hogyha ezzel ütközik a Titanic?
Elrabolja az embereket. Így ez nagyon fura. Megérint is, akkor ilyen elporlatsz és bekerülsz egy ilyen podba. Sárkány háton lovagnak kitjan ki. Thanos hozzá képest kisgyerek, azaz. Kivizem a kurzort a képbe válnított. Legyen én kis csúnya. Cinematik közepén. Ez nagyon fura, hogy így tudnak teleportálgatni. Durva, hogy már vagyok a harmadik gameplay-en megcsinálom, és sosem néztem végig ezt a cinematikot eddig. Micsoda robbanás. Olyan szépek ezek a sárgányok. Úristen, kilátszik a popója az armorból. Micsoda armor átlag RPK. Az. Ja, meg vannak ruhamodjaim. Majd azt is meg kell csinálni, hogy normális ruhában legyen a karakterem. Valószínűleg valami sima kis fekete armort teszek rá. Jaj, de laggol a cinematik, haló. Hát lejjebb kell vegyem a grafikát. Ó, ott vagyunk. Ennyi volt az FPS, azaz. The blood in your head thrums and pounds. Nekem nem mondja senki, hogy 36-ban Ti nem tudja kiejteni ezt a játékot. An overwhelming loss of memory. How you ended up amidst these hellish flames is just as hidden. You have nothing in your skull. Besides your name and a headache. But you are in danger. The torturer behind this cruel prank will meet your malice when you get out of here. Killing. Now that sounds like your first good idea. Nem fogunk gyilkolni. Ellenállunk a Dark Church-nek. My head. What path lies before me? Te mi vagy? Itt a halott emberkénk. Van nála egy Onyx. Dead. Good. Milyen kedvesek vagyunk. Odd. I feel better. We are here.
Nem. Nem fogom pazarolni rád az időmet, köszi. Hé, ott a sárkány. Csapjék asszony. This is your end. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Oh. My head. What is this? Skvar. You are no thrall. Jaj, ne, a narrátor. Mi a baj a narrátorral? Blesses me this day. Together, we might survive. Miben gondolod azt, hogy troll We vagyok? carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will Narrátor be gonosz. tainted and Nem olyan twisted. gonosz az. Within days, we will Csak be egy narrátor, nem egy game mind master. flayers. First, we exterminate the imps. Narrátor Then is we best find the waifu. helm and take control of the Mire ship. veljem ez gamma? We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane. Oké, szóval gugacok vannak a fejünkbe. Ki kell deríteni, hogy szedjük ki. Úristen, le kell csapkodjam. Vegyük lejjebb a videó kvalitit. Ultra. Jó, akkor ami ultra van, azt leveszem high-ra. Ez maradhat. High. Nézzük meg így, hát ha jobb lesz. This is your end. Kukac van a fejedbe. És több, nem csak egy. Come on, can't stay idle. Hát ezt nem kapta eléggé a Wonder kis if the gods are watching impecskénk. me. Végül is itt áll az arcodba. Fireball. Miért is ne? Ez ki az ember? Ez egy dead troll. Nice. Never a dull moment. No! Why would you miss that hit? Literálisan ott állsz előtte. On the move. I wonder if this is worth the cost. Már most tudjuk, hogy nyomja az a karakterünk. Fogd be. Not now. We must go to the helm. Én is ezt mondom, maradjál csöndbe. Who am I? Your only chance of survival. Now move. You are wasting time. Control over the ship. Or do you wish to die here? Nem szeretem ezt a lézöld csajost. De szeretnétek amúgy, akkor benne lehet a partinkba, meg interaktálhatunk vele, csak én nem szeretem. The ship won't be able to take another dragon attack. We need to get out before it's too late. Hang vagyok. Miben hagyni a csapatunkba? Here we go.
machinery. I can make no sense of it. The man isn't dead, but he's totally unresponsive. Az You're baj. but one step from oblivion's stupor yourself, still wading through your empty skull to think a single thought. Van menő páncélja, nem kell bajlódni. Úristen. Itt van valaki és beszél. We have no time for stragglers. Igen, van menő páncélja, nem kell bajlódni. Ah, de csomó ember van, akinek van menő páncélja. Try that contraption next to the pod. They did something to it when they sealed me in. Hurry! Please! Azt mondta Oblivion. Nem figyeltem én annyira. The console appears dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first, but then you Elvágott spy ilyen an fejet az empty avatárom, csak socket. lefele néztem. Azt mondja, na, nem ütlegeljük itt a cuccokat, a végén még tönkre megy. socket must power this thing. Keressük meg a kulcsot a csajosnak. How many hosts of these gay infected? Elder Scrolls utalás, azzal nem játszottam. Aha, itt vannak a ruciaink. Ezt ha megnyomom, mi történik? Nem kell, úgyse nagyon van időm As you place your játszadozni. hand on the pod, you hear something. A presence connected to the pod, commanding the person inside to change. Kövigén meg is van, mit viszel ki. Dehogy is, ezt már 4-szer elkezdtem, és még mindig nem vittem ki. Na jó. Irigykedek, Lajos. Úristen. Change her. Changed at the pull of a lever. How? If we are not purified, this may be our fate. Hát igen. Csápos bácsik leszünk Lézzel, sajnálom. Annyira menőn néz ki ez az egész amúgy. Ezt még nem lootoltam ki. Betettem egy modot, amivel elvileg látszani The fognak console a appears izék. dormant. A választásoknál az approvalok. The mechanisms are completely unrecognizable at first. Nem vettem föl azt a cuccot, amivel ki kell nyitni. De buta vagyok. Pedig az itt van valahol. Might be useful. Nem is ezt Dave majd nyitja, akkor mi? Itt kellett legyen a ládában. Vagy nála van? Jobban vagyok tegnap óta? Aha, picit. Aha, igen, itt volt nála. Illitednek hívják ezeket a pókembereket. Mi ez a klip? Uha. Mit klippeltél ki? The console appears dormant. Na, dugjuk be a rúnát. The console hums to life. But what is its purpose? Will it free the captive or transform her like that other unfortunate? Hiszem meg is meg tudom. Oh. Nézzük meg Arkanával. Kitől kapok guidance? Mi a magamtól, lol? Jó, pont kipörgettük. The pulsing glow and organic lines of the device make it seem more like a beating heart than a machine.
This device is different from the one that caused the other captive to transform. Perhaps it will open the nearby pod. És tegyük rá a kezünket, hát ha meghal. Mi baj lehet? Suddenly, you feel a hideous squirming in your head. The parasite. Then discomfort fades, and another sensation washes over you. Connection. Authority. Na, kinyitjuk. Ki. You feel the biomechanical brain of the console process your command and yield to it. Jó, azt rájöttem, hogy hátra volt döntve a székem egész eddig is. Most fura volt, hogy nem érem el a billentyűzetet. Micsoda kamera? At last. Thought I was done for. I thought that damn thing was going to be my coffin. Thank you. Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness, because you have a gift with you. You keep dangerous company. Fair point. Looks like there's plenty of fighting ahead. Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way. I did. It must be because of those parasites. Mondjuk neki, hogy no, But that'll have to wait. menj az utádra. Are we going to help each other or not? Shadowheart. One moment. Úristen, egy dobókocka. It's nothing. Trust me. Enough of this chatter. We need to get to the helm. Fog már meg. Now. She's right. Lead on. Bocsánat. Kifejezetten ellenséges hangulatban vagyok Lészvel kapcsolatban. Én mondjuk nagyon vicces, mert Astarionnal is nagyon ilyen ellenszenves voltam, aztán tökre imádom. We are nearing the helm. Once inside, do as I say. Who Nem put mondd meg, you mit in csináljak. charge? I'll trust my own judgment. Kanyank. Beszél ilyen fura kígyó emberül. Tényleg gyítján ki egyébként micsoda gyík kígyó? Céhozni? Mert ezt tudjuk, hogy tojást raknak. Nem szülnek, hanem tojást raknak. Shit. Megnyomogta a fejét. Béka. Nem, biztos, hogy nem béka. Thrall, connect the nerves of the transponder. We must escape. Now. Do it. We will deal with the Geich after we escape. This thing's falling fast. Got to right it. Bleed for me. Gondolkodtam, hogyha klerikek vagyunk, akkor Shadowheartot lehet, hogy nem kéne magunkkal tartsuk, mert ő is klerik. És két klerik meg nem kell egy csapatban. Swift as my feet can carry me. Time to strike. És akkor lézerrel futunk előre, mert többiek ezek úgyis lassúak. My path be true. Take this
is emlékszem már milyen karaktereket kezdtem eddig el. Got to press on. Most Mindfrayer velünk van. Ez miért van velünk? De hogy annyira béna a karakterünk. Hurry before they strike. No time to waste. Shadowheart miért ennyivel erősebb, mint a karakterünk? Got to move. Kritikáidat ütöttem rá, és még mindig nem volt meg. Na, nyomkod meg a gombokat. The helm's alien transponder. You made it in time. Zsárkány. Aztán problémákba ütköztünk. Egy pöppent. Egy picikét. Nem rossz de oda mennyire befújhat a szél. Durva, hogy ha eltakarom a számat, akkor is látja a kamera, hogy ásítok. Nagyon fura. F5-tel lehet quick-save-elni, és F8-al nem. Igen, F5-tel quick-save, F8-al quick-load. Óval tudunk felülnézetbe váltani. Ja. Igen. Nem tudom, miért ásítok ilyen sokat. RTX-el csinálom, mert iPhone az nem... Valamiért nem tudom rácsatlakoztatni a gépemre a VTube stúdióhoz. Itt ebben a pillanatban láttuk meg a sorsunkat. Ebből bizony a Tentacle Hentai lesz a végére a játéknak. GG, kivittem a tutoriát, let's go!
half expected your memories to return once you were free of the Mind Flayer ship. But your past is still an aching void. If you don't find a way to remove the tadpole burrowed in your brain soon, your future will be as blank as your past. Your head whispers vengeance. You cannot wait to slice your way forth, seeking whatever wrought this tragedy upon you. Jó, let's go. At the ready. Ott van az egyik csajos. Mármint nem ez. Tőle csak azt a kemény három. Vikinget szeretnénk elvenni. Since you awoke on the ship, your mind has been cold and empty, but something stirs. With your hands close to this body, you know nothing of why, but you find a half smile flittering across your face. Próbáljunk meg emlékezni. Hát akkor nem fogunk emlékezni rá. You see flashes of flesh, all lumped together in a mass grave. No single image sticks out. There is something unknown and unspeakable deep within your heart. I have something to ask. Jaj. Próbáljuk meg elvenni az artifaktot. Csak legyünk kedvesek és ébresszük fel. Szerintem próbáljuk meg elvenni. What are you doing? Nem, ezt nem mondjuk, az I'm gonosz. alive, yes. Thank you for the concern. And speaking of, how are we alive? I remember the ship. I remember falling. Then nothing. Rip. A git friendünk az tökre nem érdekel, hogy mi történt vele. De mit csináljunk most? We need supplies, shelter, and most of all a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. Nice. One thing, just before we go. I wanted to thank you again for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't. I'll remember that. Lead the way. Nem fura, mert nem úgy tűnik, mintha látszódna. Ó, tényleg, srácok. Válasszunk ruhát a karakteremnek. Ezt vegyük le a kezébe, hogy lássuk is. Az a baj, hogy ezek nagyon ilyen kis átlátszós rucik. De én ezt szeretem belőle. Befestve feketére, nyilván. Ez még mindig nem lett elég fekete. Istenem. Na most mit csináltam? Ide akartuk beírni, hogy fekete festék. Hát ez nem pont fekete. Akkor legyen Night Black Dye. Mivel festettem én be múltkor? Jó, az jó lesz így. Annyira nem vészes. De egyébként itt van egy csomó ruci, tehát megvan
Az Orinnak a ruhája is, csak azt nem lehet normálisan befesteni feketére. Ez ilyen. Ez nagyon menő. Csak ez nem olyan klerikes. Meg nagyon kis szép. Nem mint hogyha ez olyan nagyon klerikes lenne. Nagyon durva, milyen kis ruháim vannak letöltve. Még ezt megnézhetjük. Ez a hosszú verzió? Nem, ez nem a hosszú ruha verzió. De ezt megnézhetjük még feketére festve. Ez még úgy egész jól néz ki. Csak nem értem miért mindegyiknek ilyen nagyon fura a hátsó része. Nem tudom, hogy a Twitch mennyire díjazza. Szóval lehet maradunk ennél, mert ezen nincs ki az egész popója a karakterünknek. Vagy még megpróbálhatjuk befesteni pirosra. Az barna lett, az nem piros. Nem, szerintem ő nem akarja, hogy be legyen festve. Milyen festékeink vannak? Blood and Divine Sweets. Headless Tie. Ezt nézzük meg. Ez piros kéne legyen. Még mindig nem piros. Na, hol vagy nekünk? Itt van. Ezzel vagy befestve. Egy. Ez marad a rucink. Kész. Ruha bemutató, azaz. Igazából csak szeretem, ha menőn néz ki az avatárom. Egy karakterem. Menjünk erre. Anything of use? More of those wretched things. Harcoljunk az agyak ellen. Ez olyan, mint az egyetemi felvételi a tanároknak. Harcolni kell, hogy ne lássák az agyukat, vagy nem tudom. Ez igazából... Kék. No kék. Lépjél bele a tűzbe, tényleg, persze. Azért nem látod, hogy így ott a talaj is fáj, ha belemész. Fogyatékos. Mármint Shadowheart nagyon szeretlek, nagyon jó karakter, vagy imádlak. Ez micsoda? That did not happen. That did not happen. Okay, that didn't happen. Ohio, fogás. De miért Ohio? Már régen kombánva van. Mi újság, hogy vagy? Pont jókor értél ide. Pont felrobbantottam magunkat. Mi történt? Lemaradtam? Nem történt semmi. Everything's fine. It's fine, it's fine. Itt ugye az égőházban ülő kutya vagyok. It's fine, igazából kezdhetjük előre. Most már nem fogunk olyan szépen elbeszélgetni vele. Walk in death.
Kiszkippeljük a dialógokat is. Since you know nothing of why, but you find a half smile flittering across your Megpróbálhatunk újra face. visszaemlékezni, de... Jó, most sikerült. As soon as you delve into your mind, it is filled with flashes of 1,000 different dead. There is something unknown and unspeakable deep within your heart. I want to have a word. Államvizsgára készülsz közben. Ó, sok sikert. What are you? I'm a. And speaking of, I remember we might have escaped. We need each other, and we both know. Jó, tehát akkor öltöztessük fel magunkat újra. Ez volt az a ruci. Befestettük Night Black Dye-jal. Egy. Jó, és akkor itt F5-tel szévelünk egyet gyorsba. Szia, Ancsa, mi újság? More of those wretched things. Better stay back. One strike could be lethal. A kritikál mész, amúgy nem is én lennék. Eskü nem haltam meg az első fightban amúgy. Ez most itt az. Elsőre sikerülni fog, figyeljétek. Heading there. You fight well. Perhaps Nem our csak survival meg szóljon, isn't amúgy such a mindig könnyű distant módban prospect. játszottam. That took the edge off. Mi nem töltött vissza levelve a spell slotot, az, hogy short lesz resztáltam. Reworkölték a short restet. Breathe deep. Na jó van. Ezt megjegyeztem. Vagy ez sose töltött vissza a spell slotot? Itt van valaki. Jé. Ki lehet az? Harry, I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? Add meg magadnak. I was hoping for a kind soul. Well, not to worry. Jó, szévelünk. Ha nem csinálok semmit, akkor vajon lefejez? De nem, elgurulunk. I saw you on the ship, strutting about whilst I was trapped in that pod. What did you and those tentacled freaks do to me? Nem vagyok tentacle freak.
arrogant little... Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? The worm. Of course. Istenem, annyira That szeretem a explains hangját. things somewhat. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. Ó, igen, és most már itt kiírja izékat. Jó, akkor működik a mod, amit leszettem hozzá. Az baj, hogy alig látni a szöveget. A kindred spirit. Nem tudom, My hogy kit name was akarunk Astarion. I romanszolni was in majd. Baldur's Gate when those beasts snatched me. A pleasure. Szia, So- szia, mi újság? Do you know anything about these worms? Turn us into... Of course it'll turn me into a monster. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, there might still be time. Well, yes, of course. But first things first. Igen, változok megint Ancsával, meg lettem fenyítve, hogyha nem írom ezt le, akkor lefejel. Istenem. You know, I Jól was teszed, ready Ancsa, to go jól this teszed. alone. But maybe sticking with the herd Muszáj fenyíteni őket, nem isn't such a bad viselkednek. idea. And you seem like a useful person to know. All right. I accept. Lead on. As he joins your side, your mind dances with thoughts of a perfect, pretty corpse. Excuse me, no, we're not killing Astarion. No, Tav. No, Yuzu. Nem fogod megölni a játékból az egyetlen egy szerelmemet. Nem szabad. Rossz tárkörcs vagy. Nem csinálunk ilyet. There. A mind flare. And it's hurt. That thing's You approach the dying monster. This is the thing that abducted you. You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. Compassion? Yes, you feel hate, and you deserve to be punished for it. You should be whipped, made to bow before this creature in shame. It's possessing your mind, forcing you to love it. Oy. But then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Öljük meg. Inspired Death lettem is too tőle. good for it. Gyorsan level up-oljunk. Jó, megkaptuk a tornándidat. Nice. Más spelt nem igazán tennék ide. Én kivenném a
touch-os healinget, és betenném ezt. Sokkal jobb nekünk. Jó. Gondolkodtam, hogy én lennék a támadós klerik, és Shadow hát lenne a support klerikünk. Viszont nem tudom, hogy ez mennyire működőképes. Játékos kedvem támad X-komozni. Az micsoda? Na, erre tovább. Nem sok irányba lehet itt menni, de akkor menjünk mondjuk erre. Oh, halott goblinok. Nice. Tényleg vannak íjaink, azokat föl kéne tegyem magamra. Magunkra. Be kéne tegyem valami kis zsákocskába a ruhákat, mert ez így nagyon nem jó, hogy itt van nálam minden. Ezeket be tudom tenni a Baldur-be. Be. Jó, akkor ez nem lesz útba. Kicsivel kevesebb helyet foglal így. Ez is ilyen ruhás cuccoska. Körökre osztott skifi stratégiai játék. Ó! Nekem D&D-hez lett kedvem. Igen, azt beszéltük, hogy kéne már összedobni egy campaignt, de ja, sose ér rá senki. Legszik így jó alienekkel. Hú, de jól hangzik. Mesélek szívesen D&D-t, vagy más TTRPG-t. Milyen árba dolgozol? A sztoriumnak van íja? Van. Jó, nice. Úristen, ez mi? Olyan jó eljátszani, hogy meglepődök amúgy akárhányszor elmegyek valami olyan mellett, amit már láttam rég. Approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Na, fogjuk meg. A hand? Anyone? Fantáziáljunk arra, hogy levágjuk a kezét. Csináljunk ilyeneket. Nem amúgy. Nagyon jó fejek. Just your average traveler stuck between realms. Pull me out, and we'll get properly introduced. Jó. Let's try. Szedjük ki. Whatever you're doing is working wonders. Now a quick little pull should do the trick.
Emlékszem, előző gameplayemben levágtam a kezét. What do you mean, horny wizard? Ő csak Gale. Princess boy. Oh. Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. I'm usually better at this. At magic. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the North Lloyd as well. And I can only Yeah, be assume like, you two "Hello." were on the receiving end of a Igen. rather unwelcome insertion in the ocular region. Gale az a karakter, akit hogyha nem akarsz romanszolni, akkor is sikerül, tehát hogy első gameplayemben semmi jót nem mondtam neki, és valahogy maxos volt az approval, és folyamatosan jött, hogy szia, Alexi, és így mondtam, hogy no, barátok vagyunk, tesómsz. Vicces, mert azt Ariannal meg tökre alacsony. Go to horny jail. No use sugarcoating it, is there? The insertee we speak of, this parasite, are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceramorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. Hát, köszi, Gale. You don't happen to be a cleric by any chance, do you? A doctor? Surgeon? Uncannily adroit with a knitting needle? You seem to know enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills. Most, no doubt, but I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them. Mit csinálják, hogy ne bömböljön ennyire a videókártyám? Nagyon hangos. As we've established, few enough can. It's not exactly a common affliction. We're most certainly going to need a healer, and soon too. Milyen meleg, 60 How fokos. about we lend each other a helping hand once more and look for a healer together? Most Na excellent. gyere. A parasite shared is a parasite halved, or something to that effect. Oh, but before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. For I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. Nem tudnám játszani a fenntörzs beállításokkal. Azt nem tudom, hogy működik. Még semmit nem szórakoztam vele. Ez kell nekünk. Meg valami erős támadás. Az Ice Knife. Ez nem kell, ez maradhat, ez se kell. Ez jöhet, meg ez. A Nvidia. Hol vagyunk jelenleg? Körbe mentünk. Na jó, akkor menjünk, mondjuk, nem tudom merre. Menjünk erre. Van itt egy ilyen kis kripta. Az a baj, hogy én ezt nem szeretném felfedezni, mert úgy emlékszem, hogy konkrétan semmi nincs ott. Merre van micsoda? Jó, jöjjünk erre. Zoru was right. Yellow as a toad, twice as ugly. The thing's dangerous. Leave it for the goblins to kill. And if it escapes, how will you...
Oh, a guest. Your skull pounds in response to the prisoner's white-hot stare. Her lips don't move, yet you hear her voice. Get rid of them. Tényleg olyan, mint te. Mármint. Na, hol lehet? Próbáljuk meg meggyőzni őket. Vagy veszélyes az a jó madár. She's right. Let's go. We need to check out that blast. You didn't hear it? Shook our camp good, so we came for a look. Na, hol van ez a camp? Northwest. Look for Nettie. Whatever your wound, she can mend it. And be careful. There are goblin traps everywhere. Nymessa, come. Enough gawking. Get me down. No. Why would I? Never. Observe and listen. Hear goblins before you see them. As you say. The tadpole hasn't yet scrambled all your senses. Auspicious. But the longer we wait, the more it consumes. Várjál egy My pillanat, és people megnézem. possess the cure for this infection. I must find a creche. You will join me. No, I'm Careful. not. She obviously sees your kindness as weakness. Don't let her take advantage. You may as well suggest a wyvern bow to worms. The cure I offer will suffice as thanks. Shadowhearttól -5, de muszáj vagyok. You are full up. Dismiss your weakest warrior. Very well, but heed my words. The Horned Ones mentioned a camp. One there, this Zoru, has seen Githyanki. A creche must be near. I must interrogate this Zoru. Our very lives depend on it. I will be at your camp. Do not keep me waiting. Na, tehát... azt mondja, hogy aztán a jobb klik, Nvidia Control Panel. Oh, fuck. Rossz helyen zártam be a rossz dolgokat. Tehát, aztán a jobb klik, Nvidia vezérlőpult. Performance az 3D megjelenítő, meg videó. Nekem itt ilyen nincsen. Aha, mindjárt. Aztán majd szerintem stream után szórakozunk vele maximum, mert ez így nagyon fura, hogy magyarul van.
Mi nem voltunk barátok Discordon. De fura. Csak ilyen nagy screenshotot tudok küldeni, mert nincs most kedvem így kiválogatni. Na, mára menjünk tovább. Nézzük meg, mi van erre. Aha. Itt van ez a rész, ami szerintem nem hoz semmi extrát a játékba, szóval nem éri meg, felfedezzük. Menjünk tovább erre. Valamerre. I hear shouting up ahead. We should check it out, but be careful. Let's go, első nagyobb fight a játékban. Open the bloody gate! Nobody gets in! Zevlor's orders! That pack of goblins will be on us any second! What's going on? Goblins are on our tail! Open the gate, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the druid? Please! There's no time! By the nine hells! Open the gate! Cannon! No! Shit! Form a line! Damnable roach! Provoke the blade and suffer its sting. Ó, micsoda bemutatkozása volt itt Vélnek. Scout! Get to the high ground! Raiders! Charge the bastards! For the absolute! By sickle and sword, strike them down! Áó, miért engem? Over here. Van bárki ellen advantage-em? Aha, oda. Béna, mindenki elmisszel mindent. Gélel valami olyan helyre kéne menjek, ahonnan látom az emberkéket. Can't even catch my breath. Take Yuzu. De béna vagyok. Kivettem Shadowheart-tól azt a képességet. You need some support. Take you. Mennyit tudnak ütni?
Istenem, miért nem tudok ennyit? Ouch. Érdekes kamera. Let's go. Jó van. Ennyit az ability checkedről kell. Akkor már inkább üssük, nem? Nem volt jó ötlet. Istenem, de béna vagyok. Miért ilyen béna mindegyik? Folyamatosan miss, meg 2 nincsen. Mert zoomol belefolyton a kamera. Borzalmas. Wow, so much for peace. Semmi értelme. Nem találok el sehogy senkit. Tetszik ez a nézet. Survival is all Mindig that nem matters. halt meg. Jó van, akkor még egy kör. Onward. Csak viccel a karaktered, valójában nem akar senkit bántani. Már no joke az a kategória. That was the last of them. Inside! All of you! More may follow! Open the gate! Jó, most lootoljunk ki mindenkit. What's hiding here? Chip, chip, chip. Volt nála egy levél. Na nézzük, milyen levélke volt nála.
Night Song. Aha. Vissza akarnék szerezni a Night Songot. Master Lorroakan. Pacek. Milyen kesztyünk lett? Szereted a tejet? Jól van, Ancsa, én is szeretem. Miért nem jó neki a short sword? De fura. Ezzel is nullától hétig, akkor nincs értelme. És a kakaó is, azt is. Mindent szerettek ti. Nagy kutyát meg nem lőtoltam ki. Time to pack. We need to leave. Aradin didn't make it. Pity. But he might have got more of my people killed, if not for you. Thank you for your help out Jelen there. engem még nem volt, hogy meghalt a kisfiú. Well met. I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. Whatever your business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. There have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. I've tried. Korga, their new first druid, won't even see me. You, though... I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her. For more time to prepare, if nothing else. Uh-huh. You're wounded. The druid Halsin's a renowned healer, but he went with those adventurers. It seems they left him behind. Oh no. If it's not too serious, you could try his apprentice Nettie. She's with the other druids in the inner grove. They've withdrawn there to prepare this damn ritual of theirs. Really? Beszélek vele. We're messengers now. We'd owe you a great debt. If we're forced to leave now, we won't make it to the city. De csúnya fejű You'll ezeket find csak the vagy. druids at Ugye? the heart of the grove. Please, make them see sense before more lives are lost. És még kicskáztat is minket, tehát, hogy... Széne, hogy már. What's in here? Most jól oda megyünk a boltosokhoz és eladok mindent. Nem rasszizmus, mondom. Bajod van a kecskeemberekkel. Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're Csak ellen overwhelmed. nem lehet Well met. rasszistának lenni. And thank you for beating back those goblins. Most brave of you.
Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before too long. Úristen, de hülye fejet vágott az avatárom, hogy kifújtam a gőzt. Olyan fura volt. Szóval... I know it's drastic, but more monsters seem to terrorize this region every day. Nagyon bebagolt tőle a kamera, nagyon vicces. We druids will be safe. As for those that took refuge here, well, may Sylvanas guard them as they continue their travels. I don't want this to happen either. But Korga makes the decisions. I can do nothing but pray to Sylvanas in the hopes that he'll... Köszi a followot. Barbed. Nem tudom kimondani a nevedet, nem baj. Maradunk ennél, hogy leszel bár. Jó van. Hogyan bannolunk? Beszarta. Ficcsen a... Úgy. Beakadt a csetám. Help. Nem tudom bezárni a profilját. Ez katya. Jó, akkor refresh chat. Remélem sikerült bannoljam. Jó, sikerült. Nem tudom, miért akad be ilyenkor a chatám. Vannak droppok. Let's go. You don't know Korga. She won't listen. I'm truly sorry. Hadd adjam már a cuccaimat neked. Just some bits and bobs I no longer need. Bobs. Eladunk neki mindent is. Ó, azt az armort látnom kellett volna, hol van? Mindegy. Ez se jobb, mint az enyém. Ó, hát tőlelé. Mindent eladunk. Ez nem kell nekünk. What am I to do? Nála is jobb az armor, mint amilyen van. Detektóc az maradhat. Grízpatől se kell. Jó van. Gazdagságban mondjuk úgy. Na nézzünk itt körbe, beszélgessünk az emberekkel. Hells! We can't just leave. They're kin! I'll not gamble our lives, our futures, on people who are as good as dead. We must leave for Baldur's Gate at once. Can we all just take a moment, please? What's the point in blades and spells if we don't bloody use them? We should stay! These people aren't fighters. We can help! Or yell louder. That's fine too. This isn't El Terrell, and I'm not responsible for every damn tiefling in the world! Just be responsible for yourself then. We have to stay. It's the right thing to do. Zerg! Fine.
We'll stay. If we survive, it'll make for a good story, I suppose. Thank you, Roland. Istenem, vele lehet még beszélgetni? We should have left by now. Damnation! Instead, we're just sitting here, practically begging to be attacked. Staying is a mistake. More than most. A few strangers may stare, but they'll keep their daggers sheathed. I'll be warmly received. Besides, you are looking at Leroican's newest apprentice. Yes, that Leroican. The greatest wizard in Baldur's Gate. I've heard that name before. A young man, yes? Lives in Ramesses Tower in the upper city. The very same. Word in Waterdeep has it he's a bit of a cad. But you say he's an accomplished wizard. Of course he is. The greatest spellcaster along the Sword Coast. As if I'd settle for a lesser mentor. In that case, I'd very much appreciate it if you could arrange an introduction, should we reach the city. Common gossip. The byproducts of ignorance and jealousy. I've admired Leroican for years. Never dreamed he'd answer my letter. But I've worked myself to the bone for this. Few can match me in either magic or talent. The names Roland and Leroican will be known far and wide. You'll see. Mennyire hasonlít a nevük amúgy, hogy Roland meg Lorokan. This place is a bloody death trap, not a sanctuary. You should clear off while you can. Jó van. Itt van egy fura tehenünk. De nem tudunk vele beszélni, gondolom, mert nincsen animal speaking-em. Something's off. This creature isn't what it appears to be. Moo. Senkinek sincsen animal speaking-je köztünk. Wits and blades always sharp. Jó, klerikeknek nyilván nincsen. Astarionnak se. Gélnek sincsen animal speaking-je. No time to rest. Well. The waiting's getting to me. Very well. Nézzük meg árul-e animal speaking-et. Need anything else? Of course. But please, remember, you're not the only one in need. Hol a kereső? Magical. Nem úgy néz ki, mint aki árul ilyet. De még potionokat se. Fanébe. Sylvanas be with. Best be on my way. Can't keep the goblins out forever. A kisgyerekek. Go on. Give me a best shot. Így is kedves villam úgy. Not bad. Again. I can't do it. Oh, I'm not like you. Umi, I don't need you to be like me. You just have to buy enough time to run. Come on. I believe in you. You can do this.
You're on the right path, Umi. Go on now. Practice what you've learned. Well met. The blade of frontiers at your The man's smile bends downward. What? And his thoughts become yours. You are the blade of frontiers racing through the wastes of Avernus. Just ahead, a diabolical figure, red skin, Ne felejtsák gonosznak lenni. De nem akarok gonosz lenni. Csak gonosz hangok vannak a fejében. Hell's great fires. A másik Dark Urge gameplayem az, ami gonosz. Doomed to shed our skin and become a lithid, or so the stories go. But we haven't sprouted any tentacles. Not yet, anyway. Could just be good luck. I'm not so... Your minds collide once more. Will chases the fiend ignited with rancor. She is an infernal war devil. A threat to the living. Evil in... Szia, Aurélia, köszi a followot. Mi újság, hogy vagytok? Advocatus Diaboli. Advocatus Diaboli. A devil's advocate. A champion in the blood war between diabolical forces and demons. Her name is Karlak, an archdevil soldier I swore on my good eye to kill. I tracked her through the hells to the Mind Flayer ship, but the damned Illithids infected me before I could end her. She's out there now, preying on the innocent. I don't kill her, she'll leave behind nothing but a trail of corpses. Sajnos értem. Nem szeretném érteni. Olyan jó lenne, hogyha nem érteném, miről van szó. Just so you know, my first duty is Karlak. I'm oath-bound to go after her. But I won't deny this infection is bothersome. I accept your invitation. You'll need to make room if you want to partner up, though. Still, when the time comes, call for the blade. I won't be long to answer. A splendid plan. We'll talk more there. Igen, miért apróvolja azt, hogy meghívjuk valakit a campbe? I saw you at the gates. You fight well. A few words for the kids? Spare a story or two. Bad news, children. You're all going to die. Azt Arian, ennek miért örül, hogy ezt mondom? Nem akarok azt Arian gameplayt, most el kéne döntsük, hogy kivel akarunk. Thanks. I prefer when they smile. Aww. What'd I do for some salt? Van itt lent még bármi? Itt van Antieto. Lol, én nem is tudtam még. Nem szabad, sajnálom. Will make quick work of any goblin. Just you wait. If it isn't the talk of the camp. Nagyon hizelgő. Sajnos nem adom meg a lehetőséget. Something fierce, love. And your eyes. You look like you don't know the meaning of the word sleep. Tudomásul vettem a dicséretet, köszönöm. Köszi a followot, Sinoa. Mi újság, hogy vagy? Sorry, love.
I just lose the run of myself sometimes. I must say though, you're looking Ugye, én mighty sem tudtam peaky. eddig, hogy itt van a nagyi. Are you all right? Oh, I've seen it all. I once had a fella who'd been caught dabbling with a dryad. The wife was none too pleased and introduced him to a pot of boiling oil. But worry not. Péksütemény süt a gyerekeknek. Sajnos minden süt, csak péksüteményt nem. He looks good as new. My point is, whatever ails you, I promise I've seen worse. Something doesn't add up about this one. Don't tell her anything. What is it, Petal? What's wrong? As you wish, Petal. Now, do you need anything? I have a few odds and ends for sale. Hey, bother. Nincsen szinte semmije. Heal Giant Strength. Wow, nice. A Healing Poti jól jöhet. Ezt vegyük meg. Potion of Invisibility. Ez nem olyan fontos. Mása nem nagyon van neki. Take care now, sweetie. El tudom lopni valamelyik izét. Mi ez a könyv? The trader has no problem with you inspecting these goods so long as you're willing to pay for them. Nem, ezt nem szeretném elolvasni, köszönjük szépen. Miért nincs animal speaking és senkinek? He stares right past you as if you're invisible or boring. He's still staring right past you. You see nothing out of the ordinary. Igen, When you ugrottam a turn sült back, krumplim, there's no mert trace of the rávaszusz. Megtrollkodta itt a számítógépenet. No traps, please. Kecske néni már nem olyan csúnya fejű. Melyik Kecske néni? Watch your bag. Don't take your eyes off my hands. Should be easy. Van lockpickünk? Van, jó, szép. Hol vannak a szárnyaim, azt nem tudok sajnos, ez nincs a játékban. Hát igazából lockpicket felhasználtam, hogy szerezek lockpicket, teljesen jogos. Is that blood? No, never mind. Hold out your hand, lady. Let me show you something. Majd igyekszem csinálni neki szárnyakat. Go on. Take this ring. It's lucky. Csak az a baj, hogy sokat eltakarna a képből. You haven't seen anything yet, lady. Go on. Take the ring and watch your A szárnya fortune plusz change. 30% cukiság. Azt mondod? Vagyunk elég ügyesek, hogy leutánozzuk. No. Nem jött össze. Hard luck, lady. But like I said, we can change that. Watch. Pici szárnyak.
Call it. Heads or tails? Heads it is. See? That's the kind of luck you get from one of my A lucky nagy rings. szárnyakat én is annyira I've got more csipázom, where that came féleképpen from. jött akarja. Real cheap too. Igen, igen. Interested? You got it. One sec. That's what I got. Nem. Igazából gőzöm sincs. Karakterem az csak így van. Camp supply-t azt veszünk. Szerintem egy Thieves Tools-t is. Igen, csak kis démonka. Ennyi. You suddenly feel something moving against your back and turn. Enyém is démon, vagyis sokszor levampírozzák, mert pici vámpírosok a szárnya. De alapdémon, nice. Szukobuszok mehetnek a You buszsávban. notice she's trembling. The tears streaming down her cheeks are indeed real. Nem tudom, mit csináljak. Haragudjon meg rám mindenki. I can't do this anymore, Mattis. I'm sorry. A busznak érzik munkat, igen. 2024-ben simán. Külön sáv lesz nekik. Ha csak egy fő lovagolja, akkor még csak kocsi, de ha már hárman, akkor busz. És amúgy kivel akarom most romanszolni? Nem tudom. Let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Gondolkodtam rajta, hogy Karlákkal. Vagy Giellel. Nem vagy benne a játékba veled, nem Step tudom. back. Go join the other tieflings. Kick back. Force my hand and I'll show you its claws. A moment, Giona. What? Oh. I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Yes, I see. Jár. I'm sorry. Have you lost your sense? Please. Ajaj, kígyó. I'm sorry. This is madness, Korga. Itt még a kunkori szarvaskecske, igen. A thief? A poison? BTV. Threat? Ha ráhozom a pénztárcámat, hogy megvegyem a játékot, akkor megmutogatod, hogy kell bemodolni. Aha. A death viper. You have milked their poison before. A single Nem olyan drop bonyi. of it could kill that child in a heartbeat. Girl. You mean parasite. She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still. Devil. Tila is restless. Come, Korga.
We took back the idol. Surely... Do it. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. The death of a child. A timeless tragedy that never grows old. Jó, sikerült. I hear the Tree Father's spirit in your words. It is as you say. Sifisif, Tila, to me. Out, thief. My grace has its limits. It hurts. Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Anna, mizu van veletek? Mi bajotok van? Beszéljünk először egy csajossal. I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Positive. You can trust me on that. There's no story. None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it. Na jó van. I understand why you ask, but memory loss is not as uncommon as you'd think. There may be other causes. We've been through quite a lot, with likely more to come. Care to narrow it down a little? Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. Personally, I think finding this Halsin is our best bet. I'm not too hopeful that a Gith Kresh will actually prove our salvation, but worth keeping in mind. I suppose we'd go our separate ways. Jeez, jön a jó. Not a slight on your company, of course. Perhaps. Perhaps not. If we do survive, we'll have separate lives to return to. I need to get to Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Thank you. And you're right. It's a delicate matter. Not something for light conversation. Ja, ennyi. Beszéljünk ellen is. That woman has more venom in her heart than a snake in its fangs. But at least the child is safe. What is youth if not a time to be forgiven for one's transgressions? Come, let's cut the kid some slack, shall we? She didn't deserve this madcap spectacle as far as I'm concerned. Jó van. Akkor beszéljünk kakával. Én csak így hívom. Go on. Say it. You think I'm a monster? Yes. First you urge grace, then you speak truth. To think a devil could surprise me twice over.
Nem A shame lehet. the grace period ends. Direkt úgy van megcsinálva, hogy ne The lehessen. Viper's fangs have been bared. Többi She rucia must sokkal guard her durvább. Próbáltam direkt No ilyet matter. választani, amit I took back the idol Twitch of friendly. Sylvanas, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. The rite of thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one Nagyon leaves. szeretek ezzel szórakozni, hogy milyen fejeket vág az avatárom, ha vépelek, ezt majd valamikor valaki klippelje ki While egyszer. outlanders infect us. Sylvanas demands that we choke them out. Teljesen broken lesz tőle, nagyon imádom, nagyon vicces. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The metal of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Szia, mi újság? Milyen volt az új év? You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Szia, mi újság? Merre is van Kagának a ládája? We just let her run off. She's a child. A devil child. One who tried to steal from us. Nem, beszélgessünk velük is. That's what matters. You did well to speak up for the girl. That snake is fickle. A Szenvedsz, tragedy miért? prevented. Nothing befitting a child. Nothing befitting any of our world's creatures. We've let a snake replace our leader. She will see the tieflings driven out, or worse. Master Halsin. Perhaps goblin called, perhaps dead. He'd set Mistress Korga back in line. Hold her to task, stop this Minusz egy damned fog, ritual. mi More will die történt? if the rite is finished. So many more, sent into a world gone mad. Would you? I would give anything to see Halsin return home. Kihúzták, jó, de miért húzták ki? Our need is great. I will open the treasures of this grove to you, even if the circle forbids it. Halsin is an elf with the presence of a bear. He left west with the adventurers. You won't mistake the first druid for anyone else. Come, Silver. Stay close. Please leave. Our hospitality has limits, and they were crossed long ago. Mondtam, és kiette a szart belőle, és egy héten át fájdalomcsillapítón éltem. Szegény. Ki az I a see you. Baldur? Valami kis kopaszka? Just give me a Igen, moment. igen. Kopasz ember hídja. Vagy mi az, kapuja? This medicatrix. Kopasz ember kapuja. It's up to her now. És három van neki. Life or death. Now, what was it you needed? You found her, but I still don't know what she can do for you. Why are you asking? A tadpole. A mind flayer tadpole. Nem, csak vicceltem. I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help.
We need to be quick. Igen, amúgy nagyon fura, hogy nem lehet a magasságunkat állítani. Mondjuk magas sarkúban is van. Picit alacsonyabb, mint Astarion amúgy. Nem, most az avatáromat próbáltam megcsinálni. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Micsoda? Tadpole crawled out of his head soon after. Úristen. Egyik barátnőmnek gyökérkezelésnél a tűt szúrta bele. És külön el kellett menni valami másik ultrahangos cuccra, hogy kirezektessék az ínyéből a tűt. I'll do the best I can. I'm no Master Halson, mind. He'd have your tadpole out like that. Still, we have options. Rosszul All right. hangzik. Let's see what we can do. Of course. Now, tell me what's been happening. Any symptoms? Strange events? Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halson was desperate to find where all this was happening. A mind flayer ship? But Master Halson was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of Fogász, én nem wyvern hiszek az poison. érzéstelenítésben. Swear to me, Istenem. you'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. I don't have a cure. Only a way out. I'm sorry for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Now, do I have your word or not? Swear it. I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halson and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Én hiszek powers abban, aside, hogyha kiverem a you fogad, seem megérzed. perfectly normal. Próbáljuk ki a fogászon. You can't cure what you don't understand. And as much as I know about mind flayers, I can't make heads nor tails of this. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Nem baj, most nem is éreztem. Anya meg majdnem elájult, fogász 4-szer pihent, mert nem bírta kivenni. Én meg ott csilleltem, ő megmondogatta, jaj, nagyon ügyes vagy. Nem köszönöm, próbálok szépen ülni. Hát más választásod nem igen volt. Could be, but there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne, and I've no idea why. When Master Halson heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers, joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. I think so. I hope so.
I've sent birds to Ajaj. find him, but they can't get close Az for nem the jó. goblins trying to shoot them down. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? Thank you. It would mean everything to the Grove. To me. I wish I could tell you more. But only those adventurers know what happened out there. Négy Yuzu Pesti All I vagy, can nem? say for Igen, sure igen. is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Jó van, te Shams. Step at a time, Ned. Persze, majd ha úgy tűnik, hogy átváltozok, akkor majd biztos megalom magam. Tried it, and I hope to keep it that way. Gyerekkorra most lesz január 13-án. Hol van kagaládája? Jó, ez megvan. Szív Arabella, Companions. Jó van. Pacek, pacek. Vissza kell mennem Zevlorhoz. Mit nyomtam meg? Jó, akkor kimegyek innen. I'll give it a shot. Amint haverom ráér, szóljak neked. Valószínűleg dolgozni fogok, mert folyamatosan mindig dolgozok, de amúgy nem tudom. Jaj, Röfi! Egyem meg, hogy riszálja. Hát nagyon aranyos. Erre mi van? Erre még nem voltam. Wow, itt is ki lehet menni. Hogy nem... Mi a baj a konnal? Mi se szeretjük igazából, majd csak én megszokásban megyek. Ever scare me like that again, and I'll feed you to a gnoll. Mom, I'm fine. Stop it. Jó volt kon az Our utóbbi little 2 évben, hellion told de us what hogy is. happened. Thank you. Don't know what we'd do without her. Yeah. I mean, Nagyon sok. Nincsenek is Thank olyan you. sokan. for helping me. Kaptam egy nyakláncot tőle. That girl. Attól függ, kinek jogos, I don't jogos. care what Mole says. Stupid and reckless. Akinek keressem Zevlort. Hells take me. What I wouldn't do for better tools. It must be time by now. Valószínűleg itt lesz bent, ha jól emlékszem. Nem neked vele. Jó, jó. Még már letudva. Na gyere csúnya kecske bácsi, mondd el, mi a baj. I heard what happened. Thank you for protecting the child. Na megyek, If the milyenek druids puszi are a this far pocitokra. gone, then it's not just Igyekszem, goblins we have to igyekszem, jó fear. pihenést. So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? You saw what they were willing to do to a child just for trying. It's Korga's influence. Without her twisting things, I believe the druids might see sense. A low thought, but I'd be lying if I said I hadn't considered it.
But the druids would Jogos, slaughter jogos. us. We'd have to get close to Korga, within Hát sokat striking beszélgetünk distance. azért. I can't Rájobban manage that, végigünk egymásnak, hogy but they've already Yuzu, let you pass Stormy, once. Yuzu, Stormy, és így ennyi. Mi bajod a kecske bácsikkal? Semmi. To get these people to Baldur's Gate? Everything. I'm still hoping Korga can be swayed from this madness. But if not, leaders need to make tough decisions. We do what we must. No, sir. But if there's a clear path past those goblins, they'll find it. Yes. Aha, szóval meg kell ölnöm Kagát. Tök jó. Hogyan öljük meg, hogy ne legyen ebből probléma a groove-ban? Elég bonyinak tűnik a feladat. This is no fortress and we're not warriors. Lökd a metró elé, ez bárcsak lehetne olyat. Van valahol valami levél, amit elvileg, ha ellopok, akkor abban vannak infók. Why are you here? I sent you to Zevlor. They may die on the road. They will die if they stay. A clear choice, I would say. Jó, ez hosszú, ezt nem olvassuk el. Best keep your hands to yourself. You're being what? Oh, shit. Menj már innen. Hol van az a levél, ami nekem kell? Elvileg itt van lent valahol. Ezt viszont kinyithatom. Postán kerested? De vicces valaki. Nem vettem invisibility potion-t, mi? Azért még mindig itt van. Most is látja olyan, hogyha megpróbálom kinyitni. Tempers are rising. It's clear not everything you find. Menj már innen. Meg kell találnom azt a hülye levelet. Take it one step at a time, Nettie. Come on. Mit kéne csináljak, hogy ezek kimenjenek innen? Ha szlipeltetem a faszit, akkor vajon megtámadnak?
Szerintem akkor long restelek egyet. Ó, itt mindenki beszélni akar velem, de jó. A tingle runs through your head and down to your feet. Ah, there it is. That shiver. Our little brainworms have made fast friends, it would seem. How do you feel? It's natural to suffer a touch of worry, but an illithid worm should be causing more than mild anxiety. Before the illithid's unscheduled surgery, I'd felled hundreds of beasts and a fair few fiends. The tadpoles weakened me, suppressed greater talents, but beyond that, I've showed no signs of turning. No nausea, no Most pain, mindenki el fogja mondani, hogy not semmi even a hot izé flash. nincsen. Indeed. Perhaps the worm's vat was poisoned. Perhaps we're uncommonly fit. Or perhaps the tadpoles are merely on holiday. We could conjecture all night. I suppose the why doesn't matter so much as the what next. And that answer is plain as the horns on a war devil's head. We get these things out. Let's get some rest. Dawn comes sooner than we think. Jó, van, akkor még velem valaki beszélgetni, igazából mindenkivel beszélgetni kéne egyet. I've known a few warlocks in my time. Talented, of course, though sometimes too eager to listen to the devils on their shoulders. Comes with the territory, unfortunately. Let's see. I hail from Waterdeep, city of splendors. I am a wizard of considerable acclaim and scholar of exceptional accomplishment. I have a cat, a library, and a weakness for a good glass of wine. And if the mood takes me, I'm known to try my hand at poetry. There. Certainly. That I have a great respect for privacy, for instance, especially my own. Köszi. Memory loss isn't usually a symptom of ceremorphosis. If it is, they've forgotten to write it down in any text I've read on the subject. Then again, our case isn't exactly usual. Perhaps whatever's causing our tadpoles to remain in stasis has also affected your mind. If ceremorphosis takes place, all trace of your former self will be subsumed into the Mind Flayer's hive. So, to still be here, if a mite forgetful, still a win in my book. We all have those from time to time. I once wished a most impure demise on a colleague of mine who bought the last remaining copy of Ethereal's Enchiridion of Enchanting Easements. First edition, too. As regards to your own morbid little fantasies, I'm sure they're nothing to worry about. So long as they remain fantasies. Jó. Valakit ki kéne venni és betenni VOd-a csapatba, mert nincsen semmi tankocskánk egyenlőre. Feljövök beszélgetni a csajosokhoz. Lézert tuti nem fogom. Finally, some good Mondjuk fortune. Will az Come varlak, morning, akkor we ő know nem, what to nem do. számít. The sooner we find the druid house in, the better. I can't wait to get rid of this thing in my head. Head to Baldur's Gate. Someone's waiting for me. Let a girl have some secrets. Was there anything else? The same. These parasites are proving Majd csipog suspiciously Discordon, amikor benign. még ezt elkészítettem a csim oksjak suppose I síjait turn. egyet. What would you do? Még egy ideig tolni fogom szerintem egy ilyen 2-3 órát. Szia.
Wise. Though, I hope you'd miss me after I'm gone. I think I would if the positions were reversed. But you're right. If we're to make it through all this, there can be no room for hesitation. You're doing well. We should get some rest. Good night. Felszólalt, hogy takarodjál aludni. Jó van, köszi. Gulek. I remember who I was in Kresh Kalir. I was hungry to face my first Geich. My sword pined for their blood. Would that I were doing battle up there, among the tears. Next time you're able, look to the sky. Watch the moon cross it. The tears follow behind it. Rocky bodies tumbling through the sea of night. One of them is my Kresh. Kalir. Your curiosity is to be commended. Githyanki are hatched in creches all throughout realm space. Kalir is one of many. It's there I first saw a Kithrak mount a red dragon. Where I slit my cousins' throats at the Vaj's command. But enough of this. You are wasting your resting time. Come dawn, we resume our search for a creche. Bárki csatálgatni velünk. Aha, azt arjam. Én Traveler's Chestbe bepakolgatom a rucikat, mert ez így feleslegesen, úgyhogy itt vannak nekem. Drake General Die. Aha. Úgyhogy tudnám, mi ez, amit kivettem. Potion of Animal Speaking, nice. We need that one. Potion of Mind Reading, az is kell nekünk. Jó, igazából mehet vissza. Szerintem ezeket is bepakolgatom. Mit akartam kivenni? Ja, a Black Dye-t. Igen. Azt annak a ruhájával akartam összerakni. Hogy. Mennyivel jobban áll a fiamnak. Fekete ruciba. Jó. You know, I've been thinking, reflecting on what tomorrow might bring. When we find the druid, will he know how to bring the worm under control? Will this little adventure of ours be over? Good. I don't want you to run off just yet. You're quite the ally after all. Traversing Avernus, surviving the crash, surviving everything that's followed. I'm not easily impressed by people, but you're stronger than I gave you credit for. Aww. You have your charms. More than you think. The smile on his pretty lips is a touch too composed, a bit too perfect.
He may not mean a word he says. Oh. You're no fun. Sleep tight. I'll see you later. I'm sure. Istenem. Jó. Na, ő most mit csinál? Ó, bandukolt ki a szép fiú. Akkor beszélgetünk mindenkivel még egy kört, ha esetleg van még mit mondjanak. So, we're traveling with the famed Blade of Frontiers. I feel safer already. IRL nincsen sajnos. Oh, what's to tell? I'm a magistrate back in the city. It's all rather tedious. Oké. Akkor ki van még itt? Gil. Go ahead. I'm listening. Jó, ő nem akar többet mondani. The Blade of Frontiers at your calling. Karlach's fires raged in Baldur's Gate before she escaped to Avernus, as my source told it, and she was planning to return. One of the archdevil Zariel's own, chaos incarnate, a devil with pure fire for a heart. I made my way to Avernus to stop her. She fled from my reach, even climbed aboard the Mind Flayer ship as it screeched through the hells. I followed in close pursuit. I can't bear to imagine the lives Karlach might be taking, the damage she might be doing. A powerful friend with a keen interest in privacy. I'm sworn to say no more. All right. Anything more we should discuss? My father once said, one does not pursue a champion's life. One merely answers its call. So it was for me. I was hunting near the Cloakwood when I heard it. A child crying out from a lone farmstead. I found him in the fields, flanked by goblins. His mother's corpse blared into the soil next to him. I don't remember much of the battle, but I remember drying the boy's tears after. Proud. No. Angry. Angry at the monsters preying on innocents. Angry at the so-called good gods for tolerating the cruelty of the evil. Angry at myself that it took so long for me to see the coast suffering. The frontiers demanded a blade. And so I heeded. And it's nice to meet someone of your talents. Having a worm wriggling in my skull didn't instill much confidence in the days ahead. With you as my ally, the future looks a little less daunting. A most vicious one, in fact. It's made from pure bloodstone, carved from the Galena Mountains just north of the Moonsea. A reminder that sometimes blood must be shed and sacrifices must be made. But that story is reserved for lifetime friends and calmer days. Tiny grooves spider across the ice surface. It resembles a sending stone used to confer with distant contacts. By all means. Nem kérdezek rá, mert mérges lesz. Seems unusual to me.
Then again, we're talking about tadpoles inserted into our brains by rubber-skinned tentacle monsters. There's nothing usual about it. All the more reason to stick close. I think you'll agree. Anger. I understand. We've been preyed on by elithids, suffered insertion of a mind-bending worm. Bloodthirst is another matter. But perhaps not too big of one, if it's a devil or demon's flesh you're wanting to tear. Nagyon van szép. Tehát démonokat ölhetek. Na, akkor megbeszélgessünk a másik kettővel. The Githyanki people have a word for men like the Blade of Frontiers. Shalak. Roughly translated, idealist do-gooder. Or better yet, benevolent burden. His confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. Entirely. I was as devoted to my studies as I was to my training. Each creche contains a Zaithisk purification device. So I learned from the writings in the Kalir library. The library was a gift from Vlakith herself, that we may gain total understanding. Not books, but slates. Wisdom so profound Nem it is akarok etched into nála stone. apróbalt, mert nem akarok Truth vele as romanszolni. perfect as the queen who decreed it. Countless scholars roam the astral sea and beyond, observing the ways of our lessers, exploring planes so distant order turns to chaos and cold fires rage. The planes are ever quaking, and their peoples ever shifting. The Githyanki possess an eternity of knowledge. Yet we still collect more. Infinities upon infinities. Nem durva, hogy ez a gyakorlatban úgy néz ki, mint egy illitid. I expect I am your first. I suppose I am as alien to you as you are to me. I know of your kind, but I do not often encounter them. That large, fleshy nose of yours looks like a mistake. Nem is olyan nagy az orrom. Na még egyszer, mert pont behalt a találom, amikor írtam. Így óra. Better is an opinion, but mine is certainly more economical, disciplined, dignified. Many a good warrior savors the scent of blood in the air. There's no shame in a capricious murder now and again. Too many, though, and you waste energy and dull your weapon. My suggestion: attack with purpose and savor your kills. If the urge proves too much, well, I'm sure we can find you a goblin or two to carve up. Van, elég volt volna a beszélgetés, mert a hangja is zavar. The Blade of Frontiers. Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. Nem. Jó, akkor ennyi volt a nagy beszélgetések. Mehetünk vissza. És arra gondoltam, hogy veszek egy Invisibility Potion-t odafönt. Hát ha azzal ki tudom nyitni a ládát. Nem emlékszem már, kinek volt Invisibility-je. Nem tudom, hogy Ethelnek volt, vagy...
ennek a faszinak. Megnézem mindkettőnél is. Need anything else? Of course. But please, remember, you're not the only one in need. Yes, sea invisibility volt. Aha, az nekünk nem jó. Sylvan. Akkor italnál kell megnézni. Touch me and I'll bite your fingers off. I will. Die if I met Leroican reeking of this place. I'll never get the smell out of my clothes. I'll have to burn them. Na, nagyi. Hello, Petal. Need anything? Any lotions or potions? Hey, bother. Nincs is annyi pénzem, hogy megvegyem. Aj. Na, nekem kell az az invisibility potion. Nincsen a szelegem hozzá. Halló, Jagica? Jöttél itt elkezdeni a csapatom felett? Miért? Nincsen invisibility, és nem tudom hogyan. Nem adok 2 ilyen potit is akkor. 8-at ad csak érted, akkor nem adom el. Tartsd meg magadnak, köcsög. Take care now, sweetie. De akkor hogy szerezzem meg azt a levelet? Nem jó, sehogy se jó. El kéne altassam, de akkor meg azt hiszem, hogy azt hiszik, hogy támadás lesz. Amikben nincs benne karlak. De nem jutottam még el karlakig, szóval nem lehet benne a tímembe. Még nem jártam arra fel, ahol ő van. Ezért kell egyből oda menni. Mondasz valamit, de szépen haladunk. Na most, ha... Hol lett a faszi? Ez eddig itt volt mindig. Lol. Komolyan, ez nem is az a láda, ami nekem kellett volna. Melyik láda kellett nekem? Bruh. Na jó. Hol van Kagának a ládája? Csak storage chest.
What will you people want next? Letting the Hellchild go was a mistake. Na. Akkor most köcsög leszek és megkeresem. Kagasz chest location. Ah. Jó, tehát itt van az ajtó. Ó! Nice. Hát ez jól el volt rejtve. Simple. This way. Jó. Akkor olvassuk el. Swim Dogs 3. Nyilván nincsen semmi fontos. Jó. Just be quick. One who tried to steal. Speak while there's time. The Rite of Thorns. The Grove will be. Ez None már of this can volt. happen while Outlanders infect. És akkor hova kell menjek? Aha. Meeting in the swamp. Let's see. Ojaj, hát az jó messze van. Jaj. Jó, hát akkor menjünk a swamphoz. A quick rummage. Nem erről, mert erről nem lehet. Mi ez? Hol az ugrás gomb az az? Tökre rossz irányba mentem. Se gáz. Hogy jutok el a swamphoz? Krumpli. I'll just help myself.
this about Baldur's Gate. The food. Freshest fish I've ever had. I don't care for fish. Dead goblins. Dead travelers. Were they heading to the Druid's Grove? Jaha, jó kis loot. Well, unless we find a cure, you won't have any teeth to chew it with Lootoljuk ki a soon enough. barátainkat. Azt írja, hogy erre kell jönni. That's curious. You're both this close to getting a slap. Enough! We know you have her. Please, we just want me. Lads, for the love of all that is Oh, itt a holy, néni. I've never clapped eyes on your poor sister. Drop the act, hag. You was the last to see Mayrina. Just let her go. Please. You there? Please, I don't know what's come over these boys. I just want to go home. Stop this! We won't ask again. Sweetie, be careful! He's with the hag! Don't bloody stand there gaping. Get him! What? Egyébként megtámadtak, meg kell ölni őket. Mutilate them. Demir! Demir! Can't give up. Not now. Oh, my stars! I didn't mean for this to happen. Those poor boys were looking for their little sister, Mayrina. The girl who's a flakonom az asztalról. staying with me. This is all my fault. But I made a promise. Mayrina begged me not to breathe a word if they came looking for her. And my word is my bond. That poor thing will be distraught. We can't let her know. It'd break her poor heart. I'd best get going, but please stop by my house. I'd like to thank you proper. Az baj. Azt hiszem kinyírtuk a Csajci testvéreit. Well, it happens. Oh. Oh. Az baj. Ez már goblin rajzolást. Aha. Don't waste a step. Strange. It looks healthy, but it's stone dead. A chill runs up your spine. You feel like you're being watched.
Ez baj. Meg hát az első critical failure-ünk, azt hiszem. Vagy volt már ezelőtt is? You blink and the wilderness changes. The swamp, stinking and insidious, assaults your senses. Foly. Oh dear. Someone's left a trap. Jó, ott nem tudok átmenni. My finger. Jaj, megvágtam az ujjacskámat. Hogyan investigálom arra fel a swampot? De be se lehet menni. What? Vagy itt át tudok úszni, vagy sétálni, vagy valami. Ó, de okosak vagytok, belesétáltatok a trapbe. Csukott szemmel nézzel szét. Enough sitting around. Let's go hurt someone. Let's go hurt someone, azt mondja. Imádom. Ez jó vicious variant. On the double. Ez jó is. Mi vagy? VOd. Nice. Yes. Outmaneuver them. Where do I go from here? These boots have seen everything. Mi az, amihez nem kell spell slot? Ez például nem kell. I'm ready. Vele is el tudok lőni az elég nice. Ezt nem találta el mondjuk. Meg lehet őket enni. Mi? Kiket? Miket? Persze, idézzetek le még több ilyen retket igazából. De jók vagytok. Szerintem ez gatya. VOd. Nem, VOd.
idézzek meg tőlem még többet, amúgy tényleg kérlek, könyörgöm. Nem vagytok még elegem. Ja, hogy ezek fölrobbannak. Oh shit. Another fight. Let's go. Hogy csak 24 HP-ig tudom elaltatni őket annyi nőre. Vali Wolverines, vagy Wolverines, majd írd le, hogy kell kiejteni, mert borzalmas az angolom. Mi újság, hogy vagy? Ah, jó van, kritikál, miss. Betegesen, jobbulást. Ez borzalmas. Miért kell leidézni még egyet? Persze. Nem vagyok még elég szarba ott. Jó a zenéje ennek a jelentéknek, annyira szeretem. Annyira para közben. Oh shit. Ja, tényleg ezek robbannak, azt így mindig elfelejtem. I won't give in. Semmivel sebzek rájuk elég nagyot igazából. Meg mindent elmisszelek. Mégis kedves a karakterem, amúgy nem akar megölni senkit. Miért csinálja ezt velem a játék? A hangokkal is kedves, nem azokkal nem. Nulla százalék esély. De azért megpróbáltam, na. Ha meghalt Shadow Heart. Árnyék szív meghalt. Nem baj, legalább 2-t kiiktatott nekem, tehát hogy én is meghaltam. De jól hangzik.
Segítsük föl a csajost. Megérte. Végül is nem hal meg mindenki. Sírva fogok fakadni, ez így megy tovább. Teljesen gatya ez a game. No. Ez nem ütött valami sokat. Jó van szívem, még van 3 HP-d, ne sírjál. Nincsen advantage-em egyik fölött se, de szar. Persze, és még szévelve is, de ezt újra kéne kezdjem. Jelenlegi állás szerint ez jó hosszú út lesz. Kezdjük újra ezt a fightot nagyon gyorsan. Na, hát akkor most előről szépen. Most már tudjuk, hogy az a cél, hogy azokat lelövöldözzük, amik egymás mellett állnak. Mert akkor egymásra tudnak robbanni. Blood comes easy these days. De hogy sikerült. Újra kellett kezdjem. Nem robbant rá valami nagyot. Persze, mennyit idézel még meg amúgy? Az összeset, mi?
És ma értem, mert játszottam mindig Explorer módba. Nagyon béna vagyok a harcokba. Critical miss. Meg anyukád. Nothing important is ever easy. My faith will protect me. Akkor ne legyek mérges, amikor nem sikerül semmi. Egyet nem tudtam megölni egy kör alatt. Ja, mondjuk D2 meghalt. És jobban állunk egy picit. Folyamatosan leidéznek egyet meg kettőt körönként, ha kettőt megölök, akkor is szarul állunk. Próbálj magasat dobni. Hát, ha itt lennének a dobókockák kezembe, esküszöm megpróbálnám, de hát sajnos ez nem így működik. Meg van most ilyen pici HP-ja ennek. What? Micsoda láncreakció. Nothing will stand in my way. De én nem tudok elmenni, mi? Hát itt kiírja a százalék esélyeket, de nem rollolok, hanem magától rollolja a játék. Jó, tehát ezeket a cuccosokat most már nem szabad lőjem. Mert ők bántanak minket. Hogy mondjam. Úgymond felrobbannak. Ezt a szívta. Nem beszélünk csúnyán. Állok a sárban, azért még ütni sem nagyon tudom őket. Minden támadásom ellen kis százalék. Meg se tudom ütni őket rendesen, hallod. De ezt nem én dobom, megadja, hogy mennyi az esély annak, hogy eltaláld. És igazából minden támadásomnak kicsi az esélye.
Nyilván. What's the plan? Take you. Take you. Persze még össze is saroznak. Nahogy még jó legyen a végén. Ja, innen meg már nem tudok ugrani. Most híváltam föl, mennyit ütsz, te rohadék? Can't give up. És senkire nem sebzek semmit, basszus. Ennek miért maxos a HP-ja megint? Hát ezt már tökre leütöttem. Jó van, második emberünk is halott. Nagyszerű. A sztorion meghalt teljesen. De hogy lesz max HP-juk folyamatosan újra? Ready. A little help, please. Hogyan ütnek ekkorát? Ez brutális. Nem tudom, mert nem mutatja, hogy hílelődnének. Can't afford to let up. Take you. Tök, hogy fölélesztettem, de hát nincsen HP-ja. Ja. Én kettőket sebzek rájuk. Vicc. Concentrate.
A little help, please. Itt van valami titka annak, hogy hogyan kéne megölni őket. Visszahílelik magukat folyamatosan. Ó, Istenem. Jó, tehát... Itt elvileg meg kell ölni az eredetit, ami leidézi a többit. És akkor az lesz ott hátul. Vagy nem? Mit ír? Az ancient mudmeficeket kell megölni először. És akkor az nekem nagyon jó lesz. Sometimes the only way out is through, on my way. Persze. Stay focused. Misszeljem el. Most nem sikerült odaugorni? Well, GG. Hát mióta szenvedek vele? Lehet megint átrakom a játékmódot, mert... Ezeket nem lehet megölni, mert leviszem a HP-et, ezt utána egyből fönn van maxon megint. Jó. Time to push my luck again. Got to keep fighting. Jó. Próbáld felgyújtani az egész erdőt, hát az segít. Immunisak a tűzre. Nagyon vicces, mert fa. És immunis a tűzre. Gondoltam még, hogy géllel belököm őket a vízbe, de nem. Megint olyasmi, aminek nincs sok értelme. Felrobbantak. Shadowheartnak már megint le van a HP-je.
no choice but to keep going. Can't afford to let up. Ő folyton elmisszál mindent. Azzal is valami 6 vagy 16% volt. Ott a másik. Nothing important is ever easy. Nézd, ezzel is azt írja. Ja, most 40%. Ez tök jó, csak ahhoz meg oda kéne menjek hozzá, és először ezeket akarom kinyírni. Need to stay focused. Akkor ez megint nem annak a kölke volt. Meg ezt az egyet kéne elintézni, úgyhogy még életben is maradjak. Hova repül? És akkor utána lehet ezeket öldökölni. Ezt most nem tudom lőni ezzel. Tizenhat, 9, 16 az még mindig jobb. Sometimes the only way out is through. Don't waste a step. What's the plan? Most azért jóval jobban állunk, mint ezelőtt, de még mindig nem jól. Hogyan üt ekkorát? Komolyan? Nem hiszem el. Another fight. Let's go. Talk to me. De ezt se kapta. Nem hiszem el. Borzalmas. 16, 16. Azaz magunk alá gyújtottam. Tök jó. Mit csinálsz? Mit csinálsz? Persze, miss. Mi más lenne?
Megint 2, az halott vagyok. Na, végre. Can't give up. I'm ready. Kettő vissza egymás után amúgy teljesen legit a dolognak. My faith will protect me. Kettőt sem szed rá. Kettőt. Let's finish this. What should I do? Take you. Some healing for a wizard in need. Na, akkor Géllel meg újraélesztjük a sztorion, és akkor happy mindenki. That nearly ended me. I'll feel that one later. Úristen. Szerintem itt tudsz. Ez jó, ez a shield. All right. Looking ahead. Esküszöm, nem volt szenvedés. Egy pöppet sem. Nem játszok 4 órája a játékkal, eskü. Na, vannak level 2-es spelljeim, nice. Igen, elsőre. Nem leszünk arcane tricksterek. Assassinok leszünk. Invisibility az jó. Meg izé kéne nekem. Speak to the dead. Nem tudom, hogy ez itt lesz már. Vagy animal speaking, de ahogy látom még nincsen.
Holdperszerünk az van már. Nagyon valami damage, akkor legyen ez. Már megint brutálisan hangos a videókártyám, és nem tudom miért, mert most sem ment 60 fok fölé. Meg van bolondulva. Anything of use? Van ezeknek bármi a testében, ami fontos, nem? Nem nagyon. Mentsünk egyet. Something good here, I hope. Ó, kesztyű. Moving ahead. Ó, hogy itt föl tudok sétálni. Hogy ezt csak én hiszem úgy. Can't get there. Ja nem, mert ez egy fa. Mert tudnék fölsétálni egy fára. That's curious. Ó, láda. Semmi érdekes. Hogyan tudom ezt még ennél jobban investigétálni, mert tök jó, hogy itt vagyok. Hát az fasza. Tehát, hogy itt vagyunk. Ahol a quest van. De hogy itt nincs semmi. Must be the tree from the note to Gorga. What's that cleft there? Left there. Where? Ja! Ledörtük maga. Akkor most vissza kell menjek. The road to Baldur's Gate is a long one. Who knows how long it'll take these folks to get there on foot. If they make it, they're slow, vulnerable. Half or more will die alone before Basilisk. Úristen, már 4 órája játszok, el sem hiszem. Mindig sehol se tartok. What good would it do for me to be troubled? We can't save them all. Adjunk el neki minden Need szart. anything else? Of course.
But please, remember, you're not the only one in need. Eddig nagyon jó. I'm ready. Whatever it takes. Ez túlzás, hogy nagyon jó, de azért nem borzasztóan rossz. Ilyet mi tudunk, ahhoz nem kell nekünk scroll. Olyan igazán sóhoz kell a ládákhoz. Lovely day this, for now. Sylvanas be with you. Fun stream, nem történik semmi, és csöndbe vagyok, meg koncentrálok. Annyira azért nem tűnik funnak. Jaj. My grizzled friend. What can you tell me about this place? Seems like a good moment to talk. Még nem is beszéltünk. My good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. Glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. Goblins were of a rare, jam-colored hue and wielded magic blowguns. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Witnesses Köszönöm, dicséret to notice elfogadva. the obvious És akkor mit szokás mondani? dragon. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal! Oh, I'd imagine him quite displeased. Since their change in allegiance, these goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to dawdle. Én az egy ezres lesz kifejezést szoktam mondani. Never you mind. Who needs mercy when you've a quick tongue, hmm? And an invisibility potion stashed in your back pocket? Until we meet again. Őt nem értem, hogy miért jelzi sokként, hogyha nem is I must sok. prepare to travel. Good to the goblins camped nearby. Whoever this absolute they're worshipping might be, I'll be the... Nem érdekel. Cursed to put my hands on everything. Come, Silver. Beszélgessünk a... Esküszöm, fan lesz. Why are you here? I sent you to Zevlor.
What? Beszélj az AI hatásáról, ami viszont nem szeretnék. Nem That szórakoztam. damn nose of yours has gone poking in our business. Mistress Ollerton, I can explain. Shh. No need. It couldn't be helped. Koga! What is the meaning of this? You think yourself quite the spy, don't you? Go on, tell him. Adjuk oda neki a levelet. What's in there? Colloquial word? Koga, have you lost your mind? Halsin is weak, Wrath. But in the shadows, we are strong. We are safe. There is no other way. You and Halsin welcome untouchables to your midst. You defile the grove for the sake of harmony. Ollerton speaks truth. Who among you disagrees? Who would see this grove in ruin? The choice is made. Koga, burn the tainted away. Start with the snitch. As you say, Ollerton. Uha. Shit. Hát ez nem jött össze. Get out of my mind. Ollerton, strike! We take this grove for the shadows! Nem mentettem útközben, mi? Nem. Hát akkor nem megyünk vissza. Visszaértek holiba? Nice, nice. Make it hurt. Azt a rohadt. Jó kis fight ez. Persze, változzál kutyának. Mi ez a sok föl? Én nem hiszem el. Mindegyik kutya, meg maci, meg izéli, meg hozi, meg patkánya. Hova lett a HP-ig él? Let's light them up. Need to act fast. Mennyi HP van? Nem hiszem el. Cukik a patkányok, igen, igen. Ők miért lettek ellenünk? No, ne bántsd azt a jót. Megint meghalt. Nem hiszem el, szerencsétlen folyamatosan halott. Ezt én is mindjárt az leszek.
Hogy kéne kiviteleznem ezt a fightot, hogy ne halljon meg mindenki? Na jó, akkor kezdjük újra. On my way. Take Kuro. Death can't have me. Not yet. Ha lehet meg tudom nevettetni. Haj, nem hiszem el. Got to focus. Nem működik rajtuk semmi. Túl se élem a fightot, nem hogy megnyerjem. Ki van a legkisebb háborúja, őt kéne csapdosni. Úristen, mi történt itt? Ezt is elmész, ha nem vágod. Persze, teleportáljál még. Egy meghalt eddig. Vicc az egész. Hát van mindenféle igazából, tehát, hogy... Ez kaga az meg hílel is magát vissza, tehát, hogy...
most öltem meg a farkas formáját, és visszaváltozik medvévé. Ezt nem hiszem el. Nem lehet fellökni a macit. Viccelt, ha megkéred, lehet meghal magát. Hülye. De híleld magad vissza tényleg. Minc 60, de az meg megint nem jó. És már csak nem tud megint átváltozni. I need healing. Ja, már ő is eldobta a fegyverét. De jó. Megírtam, hogy kétszer tud ütni az a köcsög. De nem tud, szerencsére. Még el sem tudom lökni. Azt hiszem nem, bár nem tudom mennyire követi az asztali verziót. Nem hiszem. Ja, hogy Astarianon kívül mindenki halott? Az vicces. És már csak abban tudok reménykedni, hogy a druidokra hozzánk. Meg hogy nem halok meg. Van még késünk, amit oda tudok adni neki a kezébe? Nincsen, akkor viszont muszáj ezt használni. No. Not sima liba. És köszönöm, tényleg átváltoztatom megint Explorerre a nehézséget, mert ez kész halál szenvedés, amiket csinálok. Pedig nem olyan nehezek ezek a fájtok, csak szimplán buta vagyok a szerepjátékokhoz. Jó, Astarionnal nem megyünk oda, ő majd csak itt távolból lövöldözik. Nézzük meg így föntről, hogy bizó.
Jó, egy halott. Nyugi, az asztali könnyebb szokott lenni. De jó. Megnyugodtam. És neked hova lett a HP-d amúgy, Gea? Step to it. If you don't mind me asking. Az a baj, hogy abból én is kapok. Ó, ő kapja. Az messze van tőlem. 45, 50. Így is elmisszáltam. Nézzük a jó oldalát, most már egyet megöltem. Kettőt. Mit rávágtam? Jézusom! Miért ütnek 10-et, mivel 3-as van? Persze változzát pont, amikor már megölnélek. Ki engedte ezt meg neked? Várjam, az csapattárs volt. Ja, az Ice volt a kis kardocska. Felgyulladt megint ez az egész szar, nem hiszem el. One can't always be a gentleman. De most nagyon jól állok egyébként, most meg is lehet. Sőt, most meg lesz easybe. Critical miss. Swords meet sorcery.
Mindjárt megvan. Jó, hát erre számíthattam. Kész, meg vagyunk, let's go. Miért maradtunk turn-based-ben? What's next? Ja, nem maradtunk abban, jó van. Come on up, you get. Such is betrayal. A poison that destroys its wielder. Never a dull moment. What's inside? Nem, a másik csapattal nem kell. No traps, please. Not everyone subscribes to what is mine is yours, it seems. To think Korga had turned to the ways of shadow. Her corruption ran so deep. Yet for her to die like this, under the Tree Father's gaze, perhaps it is justice. If only justice soothed my heart. A grove drenched in blood is no sanctuary at all. Hát, sorry. Light on my feet. Let's see what this does. Most dumcsizunk Zevlorral, aztán... You're testing my... Megint bekapcsolva maradtak a jelzések, de jó. Ezt ilyenkor mindig újraindítással oldja csak meg, szóval most egyelőre így marad. Ja, legalább tudjuk. Wait, what? Azt miért rakja oda? LOL? Mi köze van Zoronak a Githyankikhoz? How long do you think we've got before the goblins come? We should be getting drunk at least. No fun waiting for death sober. Bebagolt a quest? That's not how it's supposed to work. Na csáfaszi. Csúnya kecske bácsi. I'm told the druids have stopped their damn chanting. What happened? Truly, I'm sorry it had to come to this, but she left us with no choice. Thank you. We still have the goblins to contend with, but you've given us time to prepare. I need to ensure my people make the most of it. But here, left over from my soldiering days, it's sparse thanks for what you've done for us, and I'm afraid I have more yet to ask. You've bought us some time here, but the goblins are still massing out there. We'd need an army of our own to escort us safely to Baldur's Gate. And while I don't doubt your abilities, you're no army.
There may be a way, though. Goblins are ill-disciplined. It's unlike them to organize so cleverly. Somebody must be leading them, bringing discipline to their ranks. Take out that leadership, and they'll scatter. It's no small thing to ask, but I've seen you fight. You're equal to the task. Everyone in this camp depends on it. Thank you. We'll be ready to leave as soon as you give word. Nice. Commander. Just Akkor még most resztelünk egyet. we're civilians now. Mit tud ez a nyakmánc? Immunis a poison damage ellen. Vagy még nem. Hogyha healelve lesz a viselője, akkor 1-től 6-ig poison damage-et sebez pluszba a fegyvere. Aha, ez is jó nekünk. Jó. Na, még fél órát beszélgetünk a campenben lévő emberekkel, aztán minden pacek. Sehol senki nem akar mondani semmit. I'm so glad I found... Wait! I'm Althera, a bard from the Grove. I don't mean any harm. I know who you are. How could I not? You're all anyone in the Grove talks about. That's why I'm here. Melyik kérdés mi volt? When I'd heard what you'd done, it inspired me. Made me feel brave again. I want to join you. To fight by your side. I want to help people. As you've helped us. I've been running since El Turel. And when we finally arrived at the Grove, we found danger there too. Unless I hide away from the world, I can't avoid it. So I'd rather face it head on. With you. Megengedjük, hogy maradjon? Nem vagyok biztos benne, hogy ez jó ötlet, hogy ő itt maradjon velünk. Jó, akkor maradjon a kis bócolás, Csajci. Just like that? Oh, thank you. Thank you so much. Safer to keep her here than blundering around by herself. Wouldn't want her accidentally leading the wrong sort of attention to us. I won't let you down. I promise. Well? How can I help? No, neki nincs mit mondania. You have a manner of irresistible desperation. Hogy milyen elvertnek I tűnik like it. szegény. Jó van, akkor ő sem mond semmit nekünk. Beszéljünk Alfirával. I can't wait to hit the road. Where will we go? Neverwinter? Oh, can we go to Waterdeep? Sorry, I'm getting ahead of myself. Let's take it one note at a time, as my teacher would say. Jó van. The goblins still infest the roads. As long as their leaders live, Zevlor's people are trapped. Jó, szerintem nem igazán akar most beszélgetni senki velünk. What's that?
Miért volt vér a padlón? You open your eyes with a lurch, and you are not in your bed. What? You stand above a body which is in a state of gore nearly beyond recognition. The body of that brave girl who earnestly swore to devote her life to your cause. Her blood covers you, and its warmth feels like the embrace of an old friend. You recall nothing of how you ended up here, but your head pounds and aches. Az baj. The throbbing in your skull will hardly let you think, let alone remember. There are dozens and dozens of wounds on the corpse. The killer did not stop savaging it, even when she was long gone. And your dominant arm aches. It aches from stabbing over and over. No matter how it appears, the body is there, and her blood is on your hands. The question flows through your mind. Who are you really? Hát a Tracy nem okozott káoszt, de lehet, hogy mi igen. Something wicked must have woken you. The contemptible pervert within must have lavished slash after slash upon the girl. But where, oh where could that monster have come from? If only you knew yourself better. You don't have much time for reflection now. You need to act. You may only have a few moments before the others awaken and begin to cast blame for the hot sin before you. You scrub yourself until your hands are cold and raw. You can tell the blood is washing away, but your heart mourns its loss so dearly. If you are fortunate, no soul will be able to know you were behind this murder. You wonder if your misdeed will be noticed. Úgy horkolnak. Another wife dead before her time. I wonder how it happened. She was brutalized. The killer knifed her many times after she was dead. Was it you? Why? Was her innocence just an act? Frúz. The parasite must be affecting you deeply. The worm in your head has never slept more peacefully. You know in your heart it was something deeper, hungrier. Even if it was the worm, this was peculiar indeed. I'll be watching. An uneasy feeling lingers in the air. As the Inquisition departs, you are left alone with a familiar headache. Much is uncertain, but you know one thing for sure.
The darkness will strike again, unless you find a light. Miért lettem inspired? What the fuck? Ki lehet lootolni. Szép. Volt nála loot. Na jó, beszéljünk meg a többiekkel, hogy Mizuka, aztán Just so you know, I don't judge you for what happened to that bard, Alfira. But the look of guilt on your face was priceless. I don't care, really. But you could have been more subtle about it. Annyit akar csak beszélni. My dagger-happy friend. What troubles you? Hogy mosolyog, miután meggyilkoltam itt valakit a kembe. A hangok mondták a lootolást is, nem, az már reflex. Alfira wouldn't have harmed a housefly. A gentle young soul slain in her prime. Akkor neki nem magyarázkodom. Go on then. State your business with me, from a safe distance. If it's all the same to you. Lol. I'm sure that will be of small comfort to her. Hát jó van, akkor utáljátok. Pedig esküszöm, nem gyilkoltam meg senkit az éjszaka folyamán itt a camp közepén. Nem értem, mi bajotok van. I thought this camp was supposed to be our safe haven. Not quite so when we wake up to dead tiefling bards. I may have difficulty sleeping for a while. So, you're not in full control of your faculties? If you think it might happen again, warn me. I would hate to have to kill you. Fine. What's on your mind? No. I was no friend to Alfira, but there was no sense in killing her. I'll be watching everyone in this camp like a hawk. Especially you. I'll tell you what I think anyway. I won't miss Alfira, but I won't stand for chaos. Govern your hunger before it governs you. I understand much beyond your comprehension. More to the point, I know the cure for our condition. It is imperative we locate a creche. You do well to observe more and question less. Okay. Na jó. Úgy érzem, hogy már ez az 5 óra játék, ez nekem elég volt. Szóval keresek valakit, akit berédelhetünk. Nem mind olyan sokan lennénk, hogy nagyra értékeljék ezt a pár fős rédet, de azért átugorhatnánk valakihez így utolsó kis ajándékként. A Flo ma járt nálunk, ezért ugorjunk át hozzá. Én Amanda vagyok. És hát nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem tetszett ez a mai stream. Holnap szerintem ugyanekkor, ugyanígy folytatjuk, ugyaninnen. És jó éjszakát mindenkinek, álmodjatok szépeket, és találkozunk legközelebb. Köszönjetek be Flowhoz, meg hasonló dolgok. Bye bye, sziasztok!